Hare Krishna, everyone. Hare Krishna mindenkinek. It's wonderful to be here on Sunday, the 20th of April. Nagyszerű itt lenni április 20-a vasárnap. Time flies. Hogy repül az idő? We're almost a third way through the year. Már majdnem az év egyharmada eltelt. And it just felt like a few days ago when 2025 begun. És úgy tűnik, mintha csak néhány napja kezdődött volna ez a 2025-ös év. One famous Scottish author, I think it's Robert Burns, he says, "Time and tide wait for no one." Az egyik híres, azt hiszem, skót költő Robert Burns mondta, hogy az idő és a dagály az senkire nem vár. So we have to use time very wisely. Szóval nagyon okosan kell használnunk az időnket. And one way of using time wisely is hearing Bhagavatam. Az egyik, és hogy mi a egyik legjobb módja az idő felhasználásának? A Bhagavatamról hallani. So, we continue today, of course, with the 6th canto. Folytatjuk ma a 6. éneket. We're on the second session of 3. A 3-ból ez a második alkalom. And I'll begin with prayers. Kezdjük az imákkal. Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, we'll do the prayers to the Śrīmad-Bhāgavatam. Very beautiful, wonderful. Mondjuk el ezeket a csodálatos imákat, amik a Bhagavatamhoz. Who is this? Which saint is this? Melyik szent ez? Sanatana Goswami. You should know by now. Most of you are regulars. Főleg akik törzsvendégek, azoknak tudni kell. Okay, so this is call and response. Akkor ezt így felelgetősbe fogjuk csinálni. Sarva Shashrabdi Piyusha Sarva Vaitaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvantodita Aditya Shri Krishna Parivartita Parmananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Mannishtarka Madbhagya Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tatayin Ati Nichochatakara Anamuncha Kadachin Mam Prema Hrit Kantayospura. So we're just going to go back and read the Hungarian translation. Akkor most olvassuk a magyart. Shamlal Prabhu. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek, ó a védák legkiemelkedő transzcendentális gyümölcse, ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Ó Vaisnava Bhakták életlevegője, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a Kali-juga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közénk. Köszönöm szépen. Aditya Varnamaj. If it works. Sorry. No. A Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes fordulatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szófagyaid
Mataji. No, I don't know your name, I'm so sorry. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítom, ó nagy gazdagságom, ó megmentem, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tisztelete és hódatomat ajánlom neked. István Pró. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szentté teszed a szentségteleneket, ó, a legelesettebbek felszabadítója, kérlek, soha ne hagyj el. Kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Vṛtrāsura ki Jai! So, we continue today, like I mentioned, with the 6th canto. Folytatjuk, ahogy említettem. Last week, we covered 6 chapters. Múlt héten 6 fejezetet fejeztünk be. We discussed Ajamil and how he was saved. Beszéltünk Ajamilról és hogyan menekült meg. And of course, Daksha's frustration. És Draksa bosszúságáról. Why was Daksha frustrated? Miért bosszankodott Daksa? Because he wanted to procreate, but Narad Muni kept spoiling his plans. És miért bosszankodott? Azért, mert ő neki az volt a dolga, hogy benépesítse az univerzumot, de Narad Muni állandóan elrontotta a terveit. Just one thing I was reflecting on regarding the story of Ajamil that I maybe didn't emphasize enough because of time. Szeretnék még visszatérni egy picit Ajamil történetére, mert valószínűleg azért, mert nem volt idő, nem beszéltem eleget róla. The real essence of the story is that the holy name is so powerful. Az egész történetnek az a lényege, hogy a szent név nagyon-nagyon erős. Despite so many sinful activities, such a checkered life he lived. Annak ellenére, hogy egy rendkívül bűnös, nagyon is tarka életet élt. One holy name, and he was saved. Csak egyszer kimondta a szent nevet és megmenekült. It just emphasizes how potent the holy name is. Csak szeretném még egyszer hangsúlyozni, hogy mennyire erős a szent név. So the point, and then also what I was trying to talk about was how, okay, so this doesn't mean that we should, I can just chant once and everything's okay. Persze ebből nem azt a következtetést kell levonni, hogy hát akkor egyszer kimondom a szent nevet, aztán rendben vagyok. We need to understand how wonderful, beautiful and potent this holy name is. Meg kell értenünk azt, hogy mennyire csodálatos, mennyire erős a szent név. Really, really value it and hold it very closely to our hearts. És hogy nagyon-nagyon értékeljük, és nagyon közel legyen a szívünkhöz. If I tell you that OTP Bank has a special offer, ha azt mondom nektek, hogy az OTP banknak van egy különleges ajánlata, you put in your money and it gives you an interest rate which is unlimited. Okay, just say 1000%. Mondjuk beteszed a pénzed az OTP-be, és mondjuk egy óriási kamatot, mondjuk 1000%-os kamatot ad. How much money will you put in there? Akkor mennyi pénzt tennél bele? 5,000 forints? 5000? 10,000? 10,000? 500,000? 500,000? You put all your money in there. Akkor minden pénzedet betennéd. 1000%, that's unheard of. Ugye 1000% hallatlan. In a stable economy. Persze egy stabil gazdaságban. Yeah. So the point is that here in this situation, the return on the holy name is unlimited. Tehát azt akarom ezzel kihozni, hogy a szent névnek a képessége az határtalan. So are you going to invest 10% of your heart in this? Vajon akkor a szívednek csak a 10%-át teszed ebbe bele? 15% of your Vagy heart? 15%-át teszed No, bele? we're advised to invest 1000% of our heart in this. Az az ajánlatunk, hogy 1000%-át tedd be a szívednek. Yeah, because it's so beautiful. Ez annyira szép. And the return is high. És a haszon az óriási. So that's beautiful, very important section of the Bhagavatam. Ez a Bhagavatamnak az egyik legszebb és legfontosabb része. Today we're going to be speaking about also a very important part of the Bhagavatam. Ma is egy
bármilyen meglepő, ma ismét a Bhagavatamnak egy rendkívül fontos részéről fogunk beszélni. It is a story of Vṛtrāsura. Ez Vṛtrāsura története. I'm sure you've all heard of this personality, Vṛtrāsura. Biztos vagyok benne, hogy mindannyian hallottatok erről a Vṛtrāsura személyiségről. Like I mentioned last week, there are various parts of this story. Amint említettem a múlt héten, a történetnek különféle részei vannak. Many different names. Sok-sok név. And a story within the story within the story. És akkor történetek beágyazva történetekbe, amik szintén beágyazva vannak. So please, I asked you last week to rest enough to be awake and alert. Igen, azt kértem tőletek a múltkor, hogy aludjátok ki magatokat, és hogy figyelmesek tudjatok lenni. Taking notes helps. És jó az, hogyha csináltok jegyzeteket. So if I see anyone fiddling around on their phone, I'll assume they're taking notes. Ezért feltételezem, hogyha valaki a telefonját piszkálja, akkor jegyzetel. I would never assume that you're texting your friends. És nem tételezem fel, hogy bárkit SMS-ezget. And then next week we're going to be discussing Chitraketu. Következő héten pedig Chitrakétut fogjuk megbeszélni. Because the story of Vṛtrāsura is so fascinating. A Vṛtrāsura története lenyűgöző. Parikshit Maharaj wants to know the backstory of Vṛtrāsura. Úgyhogy Parikshit Maharaj kíváncsi a mögötte levő történetre is. See, it's fascinating because every story has a backstory. Ugye az a lenyűgöző ebben, hogy minden történetnek van egy mögöttes története. And that backstory also has a backstory. És annak is van egy története, Yeah, and so it's unlimitedly deep. Tehát ez határtalanul mély. It's not a surprise. Okay, our Bhagavatam is 18,000 verses. Oké, a mi Bhagavatamunk 18,000 versből áll. The demigods' Bhagavatam is many hundreds of thousands of verses. A félistenek Bhagavatama sok százezer versből áll. In the Vaikuntha planets, there's many millions of verses. A Vajkunta bolygókon pedig sok millió versből áll a Bhagavatam. So the scriptures are unlimited. Tehát a szentírások tulajdonképpen végtelen mélységűek. We're in Kali Yuga, we're conditioned souls. 18,000 verses is a struggle enough. Tehát mi a Kali Yugában vagyunk, feltételekhez kötött élőlények, nekünk még a 18,000 vers is sok néha. This is a drop of the nectar. Ez csak a nektárnak egyetlen cseppje. But this nectar is so potent, we need a drop of the drop of the drop in order to be spiritually enlivened. Tehát ez de annyira hatásos, hogy a csöppből egy csöpp, és teljesen felélénkít bennünket, élettel tölt el bennünket. So, this sixth canto, let's just rewind and remind ourselves where we were. Egy kicsit tekerjük vissza, hogy hol is voltunk. So how did the sixth canto begin? Hogy kezdődött a 6. ének? Who remembers? Ki emlékszik? Someone? A Jamil? Yes. How did the fifth canto end? Hogyan végződött az 5. ének? Hellish planets. Who said hell? A pokoli bolygók. Yeah, so we heard at the end of the fifth canto, we heard about the hellish planets. Tehát az 5. ének végén a pokoli bolygókról hallottunk. And Parikshit Maharaj, he asks, my God, that's intense. Erre a végén Parikshit Maharaj csak úgy reagál, Istenem, ez nagyon durva. I want to know, and I'm sure the hearers want to know. És én szeretném tudni, és gondolom, hogy a többiek, akik hallgatják, azok is szeretnék tudni. And the generations upon generations of devotees in the future want to know, how do we make sure we don't go to these hellish planets? És tudom, hogy a baktáknak a következő nemzedékei is tudják, és őket is érdekli azt, hogy hogyan kerülhetjük el a pokoli bolygókat. So then Shukadev Goswami gives a story of a Jamil. És erre hozza Shukadev Goswami a Jamil And he történetét. emphasizes that Bhakti, Krishna consciousness is the solution, and within that, chanting the holy names. És itt hangsúlyozza, hogy a bhakti és az odaadó szolgálat a megoldás, és azon belül a szent névnek az éneklése. And then we went on to talk about Daksha. És ezután beszéltünk Daksáról.
So it kind of went back to the 4th canto. Tehát itt tulajdonképpen visszanyúltunk a 4. énekhez. And I'm just very quickly going to remind you of the kind of main personalities who we discussed in the 4th canto, because then that kind of draws into what we're discussing now. Azért hadd legyen szabad akkor a 4. énekből néhány személyiségre emlékeztetni benneteket, csak azért, hogy tudjuk, hogy ezek hogy jönnek össze, hogy kapcsolódnak. So there was Uttanapad. Volt Uttanapad? Yeah, there was Uttanapad and his son was Dhruva. És aztán Dhruva. And then a few generations down, És akkor pár generációval lejjebb well, we heard about Anga, hallottunk Angáról. and Anga's son was Ki volt? Vena. Tehát Anga fia Véna volt. And then there was Prachina, Parhishat. Yeah. Prachimārishat. So a bit of a mouthful. Hát jó. Ez elég ezt kimondani. And then he had, how many sons did he have? És hány fia volt? Someone who's not Levi? Anyone? So he had 10 sons. They were 10 fia volt. 10 prachetas. A 10 pracséta. Yeah. And with their wife, whose name was? És a feleségnek a neve? Anyone remember? Marisha. Anisha. They had a son called Volt egy Daksha. fiú, hogy hívták? Daksha. Daksha number 2. Daksha 2. Yeah, you remember, right? Daksha, he got the head of a goat. The whole Daksha Yagya, Lord Shiva, he got the head of a goat. Emlékeztek az egész történetre, hogy levágták a fejét, kecskefejet kapott, az egész Yagya történet. Right. So then now we're at Daksha. Now remember he has 10,000 sons. Igen, most emlékszünk arra, hogy a Daksának 10,000 fia volt. The Haryashvas and the Shavalashvas, 11,000 sons. They were all useless because they became renunciates. De egyik se ért semmit, mert mindegyik lemondásokat végzett. Yeah. So then he had 60 daughters. Akkor volt 60 lánya, Yeah. And these 60 daughters, they were useful. ez a 60 lány, ez viszont ért valamit. Why? Miért? Because through them he had children, procreation. Mert ő rajtuk keresztül volt szaporodás. Now one of these daughters was called Aditi. És az egyik lányt úgy hívták, hogy Aditi. Yeah. And Aditi had a husband called Kashyapa. És Aditinak a férjét úgy hívták, hogy Kasyapa. Yeah. And through this union of Aditi and Kashyapa, so there was the Adityas. They called the Adityas as És az ő egyesülésükből jöttek az Adityák. yeah. So this is basically the demigods. Ezek végül is a félistenek. They're the sons of Aditi and Kashyapa. Ezek Kashyapa az had Aditi many, és many Kasyapa wives. fiai. So Kashyapa had many wives. One of them was Aditi. Kasyapának sok felesége volt, az egyik volt Aditi. Yeah. And another was Diti. And she had the Daityas. És az ő ebből az egyesülésből lettek a dajtyák. Yeah, and then there's the demons. És ezek a démonok. Yeah. So there's the Adityas and the Daityas. Adityás és dajtyák, igen. Yeah. The Adityas are the demigods and the Daityas are the demons. Tehát az adityák azok a félistenek, és a dajtyák a démonok. Okay, now, so this is relevant for today's session Ez most azért érdekes itten, because there's a constant fight between the demigods and the demons. a mai alkalom miatt szempontjából ez a kettő érdekes, mert a félistenek és a démonok állandóan harcolnak. And actually they're brothers. És tulajdonképpen testvérek.
because they're fivére. all sons of Kashyapa Mert mindannyian Kasyapának a fiai. through two different wives, Persze különböző Diti feleségektől. and Aditi. Aditi and Diti. Okay, now within the Adityas, Az Ádityákon belül so there's Indra and all of the demigods, van Indra és a többi félisten, and there is someone called Dvashta. és van ott valaki, akit úgy hívnak, hogy Dvashta. Vasta. And he had a son called Vishwarup. És neki volt egy fia, Vishvarup. Okay, I told you, many names. I made a mistake giving you all that big chart, so we have to learn. Yes. So you've seen Sachi Sutaprabhu, Sacsiszuta Prabhut említeném itt meg. our Sachi Sutaprabhu, Hungarian. A mi Isten testvérünk. He made this wonderful Bhagavatam family tree. Ő megcsinált azt a fantasztikus Bhagavatam családfát. A lot of study to get all of those names and make the family tree. Óriási munka volt ezen végigmenni az összes néven. Many devotees around the world use this family tree. És ezt a családfát nagyon sok bakta használ az egész világon. And this is just a small section of that family tree. Ez csak egy icipici kis része annak a nagy családfának. So Shukadeva Goswami is describing all of this. Sukadev Goswami mindezt leírja. And then he mentions this name of Vishwarup. És csak megemlíti ezt a nevet, hogy Vishvarupa. And he says, yeah, so Vishwarup, the guru of the demigods. Vishvarup a félistenek guruja. And then Shukadeva Goswami says, hey, hold on. Sukadev Goswami mondja, várj csak egy Sorry, pillanatra. Parikshit Maharaj says, hey, hold Maharaj on. mondja, hogy What do you mean, Vishwarup, the guru of the demigods? hogy kell ezt érteni, hogy a Vishvarupa a félisteneknek a guruja? Brihaspati is the guru of the demigods. Brihaspati a gurujuk, nem? And then Shukadeva Goswami said, oh, okay, well, there's a story here. És akkor Sukadev Goswami azt mondja, itt van egy történet. A very interesting story. Nagyon érdekes történet. He's opened up a whole new chapter. És ebből kibomlik egy egész új fejezet. So then Shukadeva Goswami goes in this direction of explaining who is Vishwarup. És akkor Sukadev Goswami belemegy abba, hogy elmagyarázza, hogy ki ez a Vishvarup. And how is it that this Vishwarup ended up being the guru of the demigods? És hogy lett aztán ebből a Vishvarupából a félisteneknek a lelki tanítómester. If you want me to tell this story, then I will tell the story. Ha akarod, elmondom a történetet. Yeah. So, and this is really where this section, chapters 7 to 13 of the 6th canto begins. Tehát tulajdonképpen így kezdődik az a rész a 7-től a 13. fejezetig. And we'll see therefore how it is that Vṛtrāsura comes about. És akkor majd látni fogjuk, hogy Vṛtrāsura hogy jön ide. Vṛtrāsura is a fascinating personality, a very wonderful personality in the Bhagavatam. Vṛtrāsura egy nagyon-nagyon lenyűgöző személyiség, egy csodálatos személyiség a But he's in the Bhagavatamban. body of a demon. De egy démon testében van. So we say in English, appearances can be deceptive. Angol azt mondjuk, hogy a külső megtévesztő lehet. Don't judge a book by its cover. Nem szabad egy könyvet a borító alapján megítélni. Does that work? You have that phrase? Not We quite. don't use it that often, You know. but it's completely understandable. Yes. So, in today's session, we will be going over these chapters. Akkor ezen a mai alkalommal ezeken a fejezeteken megyünk végig. Vṛtrāsura is a devotee in disguise. Vṛtrāsura tulajdonképpen egy álruhás bakta. Yeah. So in chapter 7 to 8, we'll be hearing about Indra, Brihaspati, and the Narayan Kavach. A 7.-8. fejezetben Indráról, Brihaspatiról és Narayan Kavacsáról hallunk. So how is it that Indra, Brihaspati, the guru of the demigods, left that role? Hogy történt az, hogy Brihaspati, a félistenek gurúja, elhagyta ezt a pozícióját? Vishwarupa took over that role, Vishvarup átvette ezt but then he was killed. de aztán őt megölték. How was Vṛtrāsura born? Hogyan született Vṛtrāsura? We'll be hearing about Dadichi's amazing sacrifice. More names.
további nevek jönnek, tehát a Daichi-nek az áldozatáról hallunk. The demons and the demigods fight. És a démonok és a félistenek harcolnak. Whoops, and then Vṛtrāsura is killed. És Vṛtrāsurát megölik. And we think, oh, he was killed. Because anyway, you'll see, he's such an amazing personality. Itt van egy ilyen csodálatos személyiség, ilyen fantasztikus személyiség. But then he dies. És aztán meghal. It's a sad story. Egy szomorú történet. But it's not so sad, actually. Ez tulajdonképpen nem szomorú. Because what's dying? De mi az a halál? He's freed from his body. Megszabadult ettől a testtől. He's freed from this demon body and he's allowed to be a devotee. És megszabadult ettől a démon testétől, és lehetőséget kapott arra, hogy bakta legyen. Anyway, let's get into it. Things will make more sense as the story unfolds. Na, akkor csapjunk bele, és nézzük, hogy bomlik ki ez a történet, bontakozik ki ez a történet. Once upon a time, Hol volt, hol nem volt. Indra was in his court. Indra ott volt az udvartartásával. And he was surrounded by many of his ministers, various demigods, so many personalities. Körbevéve a mindenféle minisztereivel, félistenekkel, nagy személyiségekkel. They're all subservient to Indra. De ők mind Indra alá tartoztak. He's being fanned. Legyezték. There's people who are glorifying Indra. És az emberek állnak, és a környezete csak dicsőítette Indrát. There's dance and drama going on, and it's all aimed at glorifying Indra. És táncoltak, meg ilyen színdarabokat mutattak be, és mind arról szólt, hogy dicsőítették. And Indra's sitting there. Indra ott ül. Chest out, head up. Ugye, kidüllesztett mellel, felemelt fejjel. Enjoying. És élvezi. The glorification. Élvezi a dicsőítést. Yes. Igen. These people understand. Ezek az emberek értik. These people have some intelligence. Ezek az embereknek van némi eszük. These people have understood the goal of life. Ezek az emberek megértették az élet célját. Worshipping me. Hogy engem imádni. So Indra is very intoxicated by this Tehát Indra situation. megrészegül ebben a helyzetben. He's hearing his glories and he's in strong agreement. Yes. Hallja a dicsőségét és teljesen egyetért vele. It's a very intoxicating environment. Ez egy nagyon részegítő környezet. And as this is all going on, és ahogy ez történik, Indra's head is getting bigger and bigger and bigger. Indra feje and csak bigger. egyre nagyobb lesz. And then who És comes? aztán kijön. Brihaspati. Brihaspati jön. Brihaspati is a spiritual master of Indra. Brihaspati Indrának a lelki tanítómestere. But he comes through the door Belép az ajtón, and Indra hardly notices. és Indra alig veszi észre. Imagine, like I was just thinking when I was thinking about this, actually, Srila Shiva Maharaj is outside chanting. Csak gondolkoztam ebbe a helyzetbe, Sivaram Swami ott kint dzsapázik. What would you do? Mit csinálnál? What should we do? Mit kell csinálnunk? We should get up and stand. Sorry? We should stand, Legalábbis fel kell állnunk, offer obeisances, és a hódolatunkat ajánlani, respects, glorification. és hát ugye az elvárt dicsőítés. But Indra is in this situation where he's just enjoying this glorification too much. De Indra ezt a dicsőítést túlságosan is élvezi. And when you begin to feel yourself too important, then no one is worthy of your respect. És amikor ennyire eltelünk saját magunktól, akkor tulajdonképpen senki más nem érdemes arra, hogy a tiszteletünket ajánljuk neki. So Indra didn't give any attention to Brihaspati. Tehát Indra gyakorlatilag nem foglalkozott Brihaspatival. This is Brihaspati. Ez a Brihaspati. So he came, he saw what was going on.
Belépett, látta, hogy mi történik. He saw the state of consciousness of his disciple, Látta, hogy a tanítványa milyen tudatállapotban van, and he left. és aztán elment. Can anyone think of any other examples where something similar takes place? Tud valaki mondani egy példát, amikor valami hasonló történik? Yes. The story of Ānanda Sutta when he was giving class to Śrīmad-Bhāgavatam, Balaram, God himself, everyone offered obeisance with him. Ramaharshan kept dancing. Rumásan a leckét ad éppen. So Ramaharshan Sutta was giving class, Leckét adott. but Lord Balaram came, Az úr Balarám bejött, and everyone paid respects to Lord Balaram in the mindenki assembly. hódolatát ajánlta az úr Balarámnak, But Ramaharshan Sutta thought, I'm giving class here. de Rumásan azt gondolta, hát én most leckét adok. I don't need to give him respect. Szóval, I don't need to give nem kell Balaram nekem respect. most He's only the supreme hódolatot personality of Godhead. ajánlani. Mindegy, hogy ő a Istenség legfelsőbb személyiség. So then what did Lord Balaram do? Akkor mit csinált az úr Balarám? Got a blade of grass and Forgot. cut off his neck. Fogott egy fűszálat és levágta a fejét. Another situation was Daksha Másik helyzet volt Daksával and Lord Shiva. és az úr Sivával. Daksha came into the yajna Daksa jött a jagjába, and everyone paid him respects apart from Lord Shiva. mindenki hódolatát ajánlotta neki, kivéve az úr Sivát. The difference there, of course, is that Lord Shiva was in mystic trance. He was absorbed. Persze a különbség az, hogy az úr Siva egy ilyen misztikus transzba volt. So I guess that's a good excuse. Azt hiszem, hogy ez egy elég jó kifogás. Different scenario. Ez egy másik történet. Anyway, so Brihaspati leaves disrespected. Mindegy, tehát Brihaspati úgy távozik, hogy nem adták neki a megfelelő tiszteletet. Dishonored. Tehát itt tulajdonképpen dishonored, hallom, igen. Tehát, hogy várjatok egy picit, jó? So Tehát így lesajnálták, vagy lenézték. Hát a rosszabb, nem? A dishonored az már majdnem megbecsstelenítés, csak azt másra mondjuk. Tehát ugye, tehát megalázták, az jó. Köszönöm szépen. Jó. Megalázták. So this was a big mistake. Ez egy nagyon-nagyon nagy hiba volt. If you want to destroy your spiritual life, Ha tönkre akarod tenni a lelki életedet, if you want to lose any taste for hearing and chanting that you may have accumulated, ha el akarod veszteni mindazt az ízt, amit a hallásból és az éneklésből merítesz, if you want all of the results of your austerities and sacrifices in Krishna consciousness to go down the drain, ha azt akarod, hogy lenullázd az összes olyan eredményt, amit a lemondásaidból és a Krishna tudat folyamatából nyertél, then disrespect your spiritual master. akkor csak legyél tiszteletlen a lelki tanítómestereddel. So this is what Indra did. Hát ez történt. And as soon as Brihaspati left, Indra thought, I just made a big mistake. De abban a pillanatban, hogy Brihaspati elment, Indrának leesett, hogy nagy hibát csináltam. I should not have done that. Ezt nem lett volna szabad csinálni. So Indra gets in big anxiety. Indra ettől most nagyon aggodalomba esett. It's a recurring problem. Ez egy visszatérő probléma. Yeah, I won't get into the details. We all know the story of the Indra Yajna Govardhan. Ugye ez egy visszatérő történet, nem akarok most belemenni ebbe, de ugye volt ez az Indra Yajna Vrindavanban. Indra Indra offended Krishna. Indra megsértette Krishnát. He made it rain for 7 days and 7 nights. 7 nap, 7 éjjel zúdította az esőt. And eventually he realized that this is my maker, this is Krishna. De aztán megértette, hogy hát most ez Krishna. Ez a But you would have thought, didn't he learn from that lesson? De ugye az ember azt gondolja, hogy tanult ebből a leckéből? Or maybe this happened before. De lehet, hogy ez történt előbb. Didn't he learn from this? Why did he Akkor offend Krishna ebből nem later? tanult, akkor miért csinálta azt Krishnával? Why does he not learn? Miért nem tanul belőle? Because his fear, he's in anxiety here,
Not because, oh my God, I've offended this personality. Mert ő nem azért aggódik, hogy én most megsértett egy nagy személyiséget. But Indra knows that if you offend, then you lose everything you've got. Mert Indra tudta azt, hogy ha sértést követel, akkor mindent elveszít, amilyen van. He's in fear of losing what he has. That's why he's in Igazán anxiety. attól fél, hogy elveszti azt a helyzetét. So there is a difference here. Tehát itt van egy nagy különbség. Does he care about the person he's offended, or does he care about number one himself? Hogy vajon azért aggódik-e, vagy hogy is mondjam, az iránt a személy iránt érez aggodalmat, akit megsértett, vagy pedig saját egyes számú fő személyisége olyan kapcsolatban. He's very apologetic. Persze ő nagyon bocsánatot kér. He knows he's done bad. Tudja, hogy rosszat tett. He's falling down and paying his obeisances and offering respects now. Leborul és ajánlja a hódolatát. Externally, he seems very forgivable. Ugye külsőleg úgy tekinthetnénk, hogy hát érdemes a bocsánatra. But inside, Belül, and Krishna looks deep. és Krishna mélyre néz. Krishna is not an external person. Krishna nem egy ilyen külsőleges személy. He doesn't just say, oh, poor guy, you know. Nem olyan, szegény, szerencsétlen fickó. Krishna is thinking inside, he's just attached to his kingdom. Tehát Krishna azt látja, hogy belül nagyon ragaszkodik az ő a királyságához. So Krishna forgives Indra when after the Govardhan Lila. A Govardhan Lila után Krishna megbocsát Indrának. Forgiving is one thing, but purifying is another. Tehát a megbocsátás az egy dolog, de a megtisztítás az más. Krishna forgives Indra, but he doesn't purify Indra. Tehát Krishna megbocsát Indrának, de nem tisztítja meg. Because Indra's motivation is soiled. Mert Indrának a szándékai nem tiszták. Same here. Itt is ez van. Indra is in great anxiety that if he doesn't make amends to his spiritual master, he will lose all of his opulence. Tehát Indra azért esik most kétségbe, mert tudja, hogy ha nem hozza helyre ezt a hibát a lelki tanítómesterével szemben, akkor mindenét el fogja And the veszíteni. spiritual master is a means to an end. És ő számára a lelki tanítómester csak egy eszköz, egy cél érdekében. This is not personalism. Sorry? That's not personalism. Ez nem személyesség, ez nem személyes. The spiritual master is a person. A lelki tanítómester egy személy. A person who we have to look to please and satisfy. Tehát, hogy aki egy olyan személy, akinek az elégedettségért kell dolgoznunk. Because of who he is. Egyszerűen azért, hogy ő kicsoda. Not what he is. Nem az, hogy micsoda, hanem hogy kicsoda. Not because he's a spiritual master, but because he's a person and I love him Nem for azért, who mert he ő is. egy lelki tanítómester, így elvont értelemben, hanem mert egy személy. Same way we worship and love Krishna, not because he's a supreme personality of Godhead, that's Aishwarya, but because he's Krishna. Tehát mi nem azért imádjuk Krisnát, mert hogy ő az Istenség legfelsőbb személyisége. Ez lenne ez a félelemmel vegyes tisztelet, hanem azért, mert ő személy, mert ő Krishna. Yeah? So this is Aishwarya Gyan versus Madhurya Gyan. Ugye ez az Aishwarya Gyan, illetve a Madhurya Gyan. So Indra looks around everywhere trying to find Brahaspati, Indra mindenfele keresi Brihaspatit, but he can't find him anywhere. de nem találja. He's disappeared. Eltűnt. So then Indra goes to Lord Brahma, Aztán Indra ezért elmegy az Úr Brahmához, and he says, "What do I do in this situation? és megkérdezi, hogy na most ebben a helyzetben mit csinálja. It's really problematic. Ez egy komoly probléma. I need to find a solution to this situation." Muszáj, hogy találjak egy megoldást erre a helyzetre. So Brahma chastises Indra. Brahma leszúrja He says, Indrát. "You are a fool Azt mondja, hülye vagy. Bocsánat. because pride has overtaken you." Mert a büszkeség elhatalmasodott rá. So this is a really important topic to just meditate on, this topic of pride. Ez a téma nagyon érdemes arra, hogy ezen elgondolkodjunk, a büszkeség.
We have to really meditate on this. Ezen tényleg nagyon kell meditálni. It's one of the biggest dangers in our spiritual life. Ez a lelkéletünkben az egyik legnagyobb veszély. In the Christian tradition, they say pride cometh before a fall. Aha. A keresztény hagyományban azt mondják, hogy a büszkeség megelőzi a leesést. Yeah. So the opposite of pride is humility. A büszkeség ellentéte az alázat. So if a devotee is genuine, is sincere, is humble, ha egy bakta igazi, valódi, hiteles, akkor alázatos. If a devotee has learned how to carry themselves in their interactions with the devotees, Ha egy bakta megtanulta, hogy hogyan viselkedjen a többi baktával való kapcsolatában, in the way they walk, in the way they talk, ahogy beszél, ahogy megy, how they react to various situations in life. Hogyan reagáljon az élet különböző helyzeteire. If a devotee has learned how all of those activities should be invested with humility, Hogyha egy bakta megtanulta, hogy mindaz, amit tanult, azt alázatba kell fektetni. and it becomes a constant thread of their being, És hogyha ez az alázat, mint egy ilyen fonal, mint egy vörös fonal, minden egész létét behálózza, such a devotee will make rapid spiritual advancement. az ilyen bakta nagyon gyors lelki fejlődést fog elérni. Prabhupada was a chemist, Prabhupád vegyész volt. and he was often kind of mixing different chemicals together to make potions. Ugye, hát ő foglalkozott azzal, hogy különböző vegyszereket elegítsen, hogy abból különféle hasznos szereket állítson elő. And Prabhupada had a god brother. His name was OBL Kapoor. Volt neki egy Isten testvére, And he would come to Prabhupada asking for different potions for different things. ez az Isten testvér sokszor jött Prabhupádhoz, hogy különféle dolgokra ilyen szereket kérjen tőle. So once Prabhupada gave him a tonic which helped with memory. Egyszer Prabhupád adott neki egy olyan szert, amivel az emlékező képességet. And he came back to Prabhupada and he said, Prabhupada, that tonic was amazing. That was really, És aztán visszajött Prabhupád, és azt mondta, hogy hát ez a szer, ez fantasztikus volt. But he said, I've got a question for you. De van egy kérdésem. He asked Prabhupada, do you have a tonic? Because you have something very, very special. Mert hogy van erre valami szered, mert van neked valami nagyon különleges. They call him Abhay Babu. Abhay Babu, you've got love for Krishna. Abhay Babunek, te benned van szeretet Krishna iránt. Do you have the tonic for prema? Van neked egy szered, amivel prémát lehet kapni? Srila Prabhupada laughed. Srila Prabhupada nevetett. He said, I don't have the tonic, Nekem nincs erre szerem, but I've got the formula. de van egy képletem, egy receptem. I've got the formula for prema. Van egy receptem a prémára. Would anyone like to know what the formula for prema Szeretné is? valaki tudni, hogy mi a receptje a prémára? Prabhupada said, Trinada pisuni chena taroriva sahishnuna amanina manadena kirtaniya sadhari. This is the tonic for prema. Ez a prémának a receptje. Trinada pisuni chena, to be humble, tolerant like a tree, humble like a blade of grass. Hogy legyünk annyira béketűrőek, mint egy fa, és annyira alázatosak, mint egy fűszál. Tolerant like a tree. Béketűrő, mint egy fa. Tree. Fa. For. Yeah, sorry. And grass is fus. Yeah, sorry. So then, tolerant like a tree, ready to offer all respects to others. Legyél kész arra, hogy minden tiszteletet megadj másoknak. And to offer no respect, and to expect, not to offer no respect in return, to expect no respect in return. És semmiféle tiszteletet ne várj el ezért magadnak. This is the four aspects.
ez a 4 szemszöge. And then if one can do this, És hogyha valaki ezt meg tudja then csinálni, kirtaniya sadahari, one És can akkor- chant the holy names of the Lord constantly. és akkor állandóan tudja énekelni az Úr szent neveit. Difficult in this world. Nagyon nehéz ebben a világban ezt To megcsinálni. offer respects to others, Másoknak tiszteletet adni, but to expect no respect in return. de semmi tiszteletet nem várni magunknak. But in this state of mind, De valakinek ilyen az elmeállapota, the holy name just flows. akkor a szent név csak úgy ömlik. We were talking last week about the holy name dancing on the tongue, A múlt héten beszéltünk arról, hogy a szent név táncol a nyelven. entering the whole of the ear and into the chamber of the heart. A fül nyílásán keresztül behatol a szív kamráiba, And dancing in the és chamber of the heart. táncol. This is Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat. This is the formula, the tonic. Ez a receptje, annak a szernek. Because if we can chant the holy name constantly like this, then prema is very quick. Mert hogyha elérjük azt, hogy folyamatosan tudjuk ebben a hangulatban énekelni a szent nevet, akkor a préma nagyon gyorsan jön. So Prabhupada said, I'm going to take this tonic and spread it all across the world. És Prabhupád azt mondta, hogy akkor fogom ezt a szert, és elterjesztem az egész világon. Prabhupada did that. És megtette. So pride is very, very dangerous. Tehát a büszkeség roppant veszélyes. Because if you're proud, then you won't last. in Krishna Last. Tehát, hogy mert ha büszke vagy, akkor nem sokáig maradsz meg a Krishna If you're proud, then you won't learn in Krishna consciousness. If you have pride. If you're proud, then you won't last and you won't learn. Okay. Tehát, hogyha büszke vagy, akkor nem fogsz sokáig megmaradni, és nem fogsz semmit tanulni a Krishna tudatban. And if you're proud, then you won't be able to love. És hogyha büszke vagy, nem tudsz szeretni. So you won't last, you won't learn, and you won't be able to love. Nem fogsz sokáig tartani, nem fogsz semmit tanulni, és nem fogsz tudni szeretni. It works in English. Angolul ez nagyon jól néz ki, mert mind a 3 elbetűvel kezdődik. Last, won't last, nem fogsz sokáig maradni. Won't learn, nem fogsz tanulni. És you won't love, nem fogsz szeretni. De magyarul sajnos nem jön össze. A 2 T még összejön, de a harmadikat nem tudom most így. So, because if you're proud, Mert ha büszke vagy, then what will you do? akkor mi van? You'll begin to commit offenses to devotees. Akkor a baktákat sértegetni fogod. You'll commit offenses to Krishna. Meg fogod sérteni Krisnát, You'll commit offenses to the holy name. sértést fogsz elkövetni a szent névvel. And with these aparads, with these offenses, you won't be able to stay in Krishna consciousness. És hogyha sértéseket követsz el, ezektől a sértésektől el fogsz menni a Krishna tudatos mozgalomból. It's called the mad elephant offense, to commit Úgy mondják, offenses hogy against the Vaishnavas. a elkövetett sértések olyanok, mint a megvadult To elefánt. speak ill of the devotees. Hogy más baktákról rosszat mondani. So we have to be very observant, and if we see this pride rising in the heart, then we should quell it. Tehát, hogyha érezzük, hogy ez a büszkeség dagad a szívünkben, akkor le kell nyomnunk. But even if a devotee, and sometimes we see this, even if a devotee lasts, even if they stick around in Krishna consciousness, if they're proud, then they won't be able to learn. De még ha itt is marad valaki, aki büszke, tehát itt hogy is mondjam, tartózkodik a Krishna tudatban, akkor sem lesz képes arra, hogy tanuljon. Because if you sit in a class, then the consciousness of a proud person is, I already know what they're talking about. Ugye ez a személy itt ül a leckén, akkor az lesz a fejében, hát én ezt már tudom ki, oda-vissza I heard it kívül. all before, I've been around. Már régen vagyok itt, én már mindent hallottam. When you pick up a book, same consciousness, I know, I've read this so many times. Ugye felvesz egy könyvet, az lesz a fejében, hát ezt már annyiszor olvastam. I don't need to read it again. Nem kezd még egyszer I'm elolvasni. wasting my time. Csak vesztegetem az időt. If a devotee comes to give you advice, Ha jön egy bakta, hogy tanácsot adjon neki, then a proud person thinks, what does he know anyway?
Akkor egy büszke ember azt mondja, mi lövése nincs. So with this attitude, a proud person is not able to learn. Tehát egy büszke személy nem tud tanulni. Yeah, they're not able to really take things into the heart. Nem tudja ezeket a dolgokat a szívébe fogadni. But just say, a devotee lasts despite being proud, somehow they stick on, they hold on. Tehát, hogyha tehát valahogyan itt marad egy bakta, aki büszke, And if they're able to learn, még ha tanul is, yeah, they acquire transcendental knowledge. valahogy megszerzi a transzcendentális tudást, They may be able to last. They may have learnt many things. lehet, hogy itt marad, lehet, hogy egy csomó mindent tanul, You can stuff lots of knowledge into your head, és akkor bezsúfolta azt a tudást a fejébe, but love. de szeretet az nem lesz. You won't be able to love Nem lesz képes arra, hogy szeressen. because there's no space in the heart to love. Nem marad hely a szívében a szeretet. Because an individual is too self-absorbed. Mert az egyén az túlságosan el van telve magától. Hopp. Demonstráljuk. Demonstration. Krishna giving an opportunity to Krishna megadta a lehetőséget, hogy bemutassuk a helyes cselekedetet. Krishna is amazing. Krishna fantasztikus. Because there's no space in the heart to love. Hát nem marad hely a szívében a szeretetnek. An individual is too self-absorbed Az egyén túlságosan el van telve magától, too absorbed in thinking about their own glories, annyira el van merül abba, hogy a saját dicsőségébe their own life, their own comfort. az ő életéről, a saját kényelméről. So there's no room to think about anyone else. Tehát nem marad hely arra, hogy bárkire, bármire gondoljon. No room to really think about Krishna. Nem marad hely arra, hogy tényleg gondolkozzon Krishnáról. And if you're not thinking about Krishna, then how can you really develop a relationship of love towards Krishna? És hogyha nem gondolkozol Krishnáról, akkor hogy fogsz tudni egy szeretetteljes kapcsolatot építeni vele? And therefore, major lesson to learn from this whole scenario, and the reason it's there in the Bhagavatam, one key reason is that we have to really control pride. Tehát az egész történetnek az a lényege, azért kerül bele a Bhagavatamba, hogy muszáj, hogy megtanuljuk a büszkeségünket féken tartani. Otherwise, there's no question of moving forward in spiritual life. Máskülönben szó sincs arról, hogy bármilyen haladást elérj a Krishna tudatban. So, any questions on this? Van kérdés? There is a question. Yes. Yeah. Start with Tom. Hogyan How do you control pride? hogyan tartsuk féken a büszkeséget? Ekale Ishvara Krishna ar sababritya. Chaitanya Charitamrita says that there is one God, there is one controller, Krishna. Everyone else is a servant. Chaitanya Charitamrita kijelenti, hogy csak egy Isten van, egy irányító van, és mindenki más szolga. And therefore we have to emphasize to ourselves, what is my identity? Ezért hangsúlyoznunk kell saját magunknak, hogy mi az én azonosságom. So a key aspect of Krishna consciousness is to dismantle our false identity that has been. A Krishna tudat egyik nagyon fontos eleme, hogy leépítsük, lebontsuk ezt a mi hamis önképünket. And that's built up of so many different. What is the ego? It is so many elements of my self-identity. Annyi eleme van az önképnek. I'm a man. I'm a woman. Férfi vagyok, nő vagyok. I'm a meaning. Okay, so when I'm not talking about gender fluidity here. I'm just. I'm just saying that this is not what we hold on to. Tehát nem ezekhez kell ragaszkodni, ezekhez a megnevezésekhez.
you know, American, Indian, European, Australian, whatever. Amerikai, indiai, európai, ausztrál vagyok. I'm an engineer, I'm a doctor. Mérnök vagyok, orvos vagyok. You know, all of these conceptions. What is my primary identity? I'm a servant. Mi az én elsődleges azonosságom? Szolga vagyok. I'm a servant of Guru, Krishna, Vaishnavas. A Guru, a Krishna és a Vaisnavák szolgája vagyok. And that, when we're in this consciousness, Ha ebben a tudatban vagyunk, and we practically practice this, és hogy ezt gyakorlatba is ültetjük in our day-to-day lives, a mindennapi életünkben, we try and develop the consciousness when we look around in any situation we're in, how can I serve? minden helyzetben azt kell keresnünk, hogy tudok szolgálni. This is the way we look at situations in the world, in a balanced way. How can I serve? Tehát minden helyzetet a világban úgy értékeljük, hogy tudok én itt szolgálni. And it depends on one's stage of devotion. Menial service is very powerful. If one is really struggling with pride, then menial service is powerful. Tehát ez attól is függ, hogy ki milyen szinten van a Krishna tudatos fejlődésben. Tehát például az ilyen alacsony szintű kétkezi szolgálatok nagyon alkalmasak arra, hogy kontrollálják a büszkeséget. I remember when I joined the temple, then every Sunday was toilet cleaning day before the Sunday program. Amikor a templomba beköltöztem, akkor minden vasárnap a WC-ket tisztítottam a program előtt. And there was one day when Monday afternoon was after the Sunday program in Bhakta Manor, there were thousands of guests. A Bhaktivedanta Manorban a vasárnapi programon több ezer vendég volt. And so litter picking and changing the bins. Igen, tehát ugye a szemetes edényeknek az ürítése, a szemét összeszedése. So on Mondays that was something we did. Hétfőnként ez volt a feladat. And it helped me to break down the various conceptions that I had of my artificial self-identity. És ez segített nekem abban, hogy lebontsam azokat a déli bábos elképzeléseket a saját azonosságomról. Right, which we all have. Mindannyiunknak van ilyen. And those gradually have to be broken down. I am a servant. Ezeket fokozatosan le kell bontani. Én egy szolga vagyok. So yeah, some thoughts. Van erre, vannak gondolatok. Is that okay, Tom? Ez így jó, Tom? Mate Prabhu? You mentioned this example with the thread. Couldn't press it, couldn't catch it. Volt ez a fonalról ez a példa, de nem nagyon értettem. I was just saying that if humility has to be the thread through our life, whatever we say, do, our interactions, the way we respond to the world, humility is like pasted on our heads. Tehát ez, hogy az alázat az mindenben, amit csinálunk, amit teszünk, mindenben ott legyen. Tehát olyan, mintha egy ilyen számháborúban szokták a homlokra tenni ezt, akkor ez úgy legyen rajta. Ez a fogalom. So, you know, if you want to develop a quality, then one way of doing it is just reminding yourself, every interaction, every situation, okay, so if I'm to do this in a humble state of mind, how should I ideally respond? Tehát minden helyzetben pörögjön le ez a fejünkben ez a szubrutin, hogy oké, ha én alázatos vagyok, akkor ebben a helyzetben mit kell tennem? Yeah. I'm about to interact with a senior devotee. How do I do that in a humble state of mind? Hogyha egy rangidős baktával kell valamit csinálnom, akkor hogyan kell ezt alázatosan csinálni? I'm about to interact with a junior devotee. How do I do that in a humble state of mind? Egy kevésbé rangidős baktával kell valamit tennem, akkor ő vele hogy kell ezt csinálni? I'm about to interact with a peer. How do I do that in a mood of service? Hogyha egy hasonló szinten levő baktával kell valamit csinálnom, akkor ezt alázatos módon hogyan tegyem? I'm about to clean the floor or drive my car or whatever it may be. How do I do that in a mood of service? Hogyha fel kell mosnom a padlót, vagy vezetnem kell az autót, vagy bármit, akkor hogyan kell ezt alázatosan csinálni? And it's a constant question before I do anything, even think anything.
how do I do this in a humble state of mind? And yes, Tehát thinking. ez legyen állandóan ott, ez a pörögjön, ez a subrutin, hogy állandóan azzal foglalkozunk, bármit csinálunk, hogy ezt hogy kell alázatosan So csinálni. there's body, actions, there's words, Ugye a speech, test, a szavak and then there's mind, és az elme. Ez a három my dolog. thoughts. A gondolataim. So it's gradually deeper and more, És akkor egyre mélyebb legyen. yeah, it's deeper and how to think. And this is Hogyan really gondolkodom. the root. How do I think? És hogyan gondolkodom egyáltalán. May I add a little Yes, please. example? Please. This morning I was driving here and there was a car in front of me which went with an understandable slowness. And I just became frustrated. And I just waited for the time to overtake it. Na, ez csak egy ilyen ellenpélda volt, this wasn't humble. I should have accepted the situation. Tehát ugye azt csináltam, ugye előttem ment egy autó, ami úgy ment, mint a csiga, és nem értettem miért, nem volt semmi oka. Szóval amit lehetett, gyorsan megelőztem. Hát ez nem volt alázatos. Sorry. No, thank you. So, Śrīmad-Bhāgavatam says humility is the root of prema. Tehát ugye Prabhupád mondja, hogy az alázat a gyökere a prémának. Very important quality. Nagyon-nagyon fontos And it tulajdonság. brings such a sweetness to interactions and to the community. És ez a mindenféle kapcsolatban egy hihetetlen édességet visz bele. If there's an argument between two people, Hogyha két ember vitatkozik, they can clash and clash and és clash ütköznek állandóan, and beat the hell out of each other sorry, and hurt each other. ja, megbántják egymást, But if one person takes the humble position and they just go under, then everything is resolved. de hogyha legalább az egyik személy az alázatos helyzetet elfogadja, akkor minden szépen fog menni. Often. Legtöbbször, igen. And it's such a sweet quality. Who doesn't like a humble person? De ez egy olyan édes tulajdon, ki az, aki nem szeret egy And alázatos? who likes a proud person? És ki szeret egy büszke ember? You want to keep away from the proud people. Ugye a büszke embereket inkább elkerüljük. It's a repulsive quality. Ez egy visszataszító tulajdonság. So we have to be very conscious about the impact that our behavior, words is having on other people. Tehát mindig tudatosaknak kell lennünk arról, hogy a viselkedésünk, a szavaink milyen hatást fognak So sometimes a proud person thinks, why doesn't everyone like me? Egy büszke ember felteszi a kérdést, hogy miért az engem senki nem szeret? But it's difficult to see because the ego is so big, it blinds. Tehát de nehéz látni ezt, belátni ezt, mert az ego annyira megdagad, hogy eltakarja a látást. And because they have such an ego, it's difficult for them to take feedback. És mint hogy ekkora nagy egójuk van, ezért nagyon nehezen tudják elfogadni a visszajelzést. And so they're in this predicament. They're stuck between a rock and a hard place, we say. És akkor itt van ez a helyzet, hogy hát ugye Skylla és Charybdis. Ülle és kalapács? Nem tudom. Skylla és Charybdis. Mond ez valakinek valamit? Senkinek. Oké. Odüsszeja. Skylla és Charybdis. Neked mond valamit? Ja, valaki tudja. Ez két szikla az Odüsszejában, ami között el kell hajózni, de ezek időnként így összeütődnek, tehát roppant veszélyes hely. Yeah. Difficult, dangerous situation. Yes. Yeah. And so what do you do? And we have to make sure that we're never in that position. Tehát nekünk nagyon-nagyon kell vigyázni, hogy sose kerüljünk ebbe a helyzetbe. Always, and this is also going back to your question, always make sure that you're open to feedback. Tehát csak visszatérve a te kérdésedre, mindig legyünk készek a visszajelzésre. Never find yourself in a situation where devotees are uncomfortable with giving feedback. Ne hozz magad olyan helyzetbe, hogy a bakták számára kényelmetlen legyen, hogy neked bármit visszajelezzenek. Make sure, and even more brave is to ask devotees for feedback. Még jobb az, hogyha kéred a baktáktól, hogy jelezzenek vissza neked. These are signs of humility. Ezek az alázatnak a jelei. And yeah.
Is that okay, Prabhu? Ez így jó? One last question from Maraji, and then we'll go on. Akkor Van az emberi kapcsolatokban, hogy tudjuk megkülönböztetni, hogy alázatosak vagyunk, vagy megalázottak vagyunk. how can we tell whether in a human relationship we are humble or we are humiliated? Magyarul? Tehát elhangzik. Ja, igen, a felvétel miatt elmondom magyarul is. Tehát, hogy hogyan lehet megkülönböztetni azt, hogyha egy emberi kapcsolatban alázatosak vagyunk, vagy meg vagyunk alázva. So I'm going to answer one question which is similar, and then I'll come on more specifically. Most nem pont ezt a kérdést fogom megválaszolni, hanem egy kicsit más kérdés, de remélem megadja a választ. There's humility and there's low self-esteem. Adva van az alázat, és adva van az alacsony önbecsülés. So often the two can be difficult to distinguish. Nem mindig könnyű megkülönböztetni ezeket egymástól. I'll come to Nyugi, elmondom a választ. So one nice definition of humility. Humility doesn't mean to think less of yourself. Az alázat az nem arról szól, hogy aláértékeled magad. I'm useless, I can't do this, I'm not very good at this, I never should have started nem this. tudom ezt megtenni, használhatatlan vagyok. Because humility means to think of yourself less. Az alázat azt jelenti, hogy does mean? It doesn't mean to think less of yourself, rather it means to think of yourself less. Hú, ezt feladtad. Tehát, hogy nem azt jelenti, hogy aláértékeled magad, hanem hogy egy adott helyzetben az alárendelt helyzetedet elfogadod, vagy tudomásul veszed. Jó, ez így? Nem azt jelenti, hogy kevesebbet gondolunk magunkra, hanem hogy kevesebbet gondolunk magunkra. Igen. Aha, igen, tehát hogy nem azt jelenti, hogy csak a felvétel, mert kevesebbet gondolunk magunkról, hanem kevesebbet gondolunk magunkra. Köszönöm szépen. Part of humility is to know, okay, these are my skills and abilities, these are my strengths. How do I engage them in service? Tehát ugye az a jó felfogás, hogy ezek a képességeim, ezek a lehetőségeim, hogyan használom ezeket fel, hogy szolgálatot végezzek. To have knowledge of yourself Ismerd magad. is not pride automatically. Az nem jelenti azt, hogy büszke vagy, hogyha megismered magad. Because a humble person acknowledges these qualities and knows that they're coming from Krishna. Mert egy alázatos személy tisztában van a saját képességeivel, és azzal is, hogy mindezek Krishnától jönnek. It's that connection with Krishna which makes us Hara Sabha Britya. Ekali Ishvara Krishna, Hara Sabha Britya. They're all coming from Krishna. Minden képességünk Krishnától jön. And I want to use them in his service. És az ő szolgálatában akarom felhasználni. I'm a servant. Egy szolga vagyok. Who's been given, gifted, causelessly, these qualities, and I use them in service. Indokolatlan kegyből kaptam ezeket a képességeket, amivel tudok szolgálatot végezni. So the point is, it's not that I'm useless, I'm terrible. No. Nem azon kell meditálni, hogy ilyen használhatatlan vagy, ilyen rémes vagyok. The point of humility is that I'm not absorbed in myself. A lényeg az alázatban, hogy ne merüljünk el saját magunkban. Look in the mirror. Me. Belenézzek a tükörbe. Én. Me. Yeah. Engem. Me. Én. Like meaning the point of life is not about me. Tehát az életnek a lényeg, az nem rólam szól. Yeah. So the point is, how can I serve? How can I serve Srila Prabhupada? How can I serve my spiritual master? How can I serve the Vaishnavas? Az a lényeg, hogy hogyan tudok szolgálni, hogyan tudom Krishnát, hogyan tudom Prabhupádot, a lelki tanítómesteremet, a baktákat szolgálni. And when we come to the devotees, when we come to the topic of serving the devotees, amikor arról van szó, hogy baktákat szolgálni, how do we do it in a healthy way? hogyan csináljuk ezt egy egészséges módon? Okay, some of you may have heard this story before, some of you not, so I'll tell it anyway. De most elmondom a történetet, lehet, hogy már van, aki hallotta. There was a village, and in the village there was a snake. Volt egy falu, és a faluban volt egy kígyó. Anyone know the story I'm going to tell? Ismeri valaki ezt a történetet? Okay, good. Yeah. So there's a snake, and the snake is violent.
És ez egy erőszakos kígyó volt. Scary. Egy félelmetes. No one goes near this snake. Senki nem mer közel menni a kígyóhoz. Once there were some kids, Aztán egyszer csak voltak gyerekek, young boys, they don't know any better. fiatal fiúk, nem ismerik az When életet. you're young, you don't have fear Amikor fiatal vagy, nem félsz, because you haven't experienced life. mert nincs élettapasztalatod. There's nothing that's dangerous. Számodra nincsen semmi veszély. So they went near the snake. No, sorry, I missed a bit, sorry. So this snake is very dangerous. Tehát a kígyó nagyon veszélyes, But guess who comes to preach to him? és találtok, hogy ki jön neki, hogy prédikáljon. An old friend, Narad Muni. Régi barátunk, Narada Muni. So Narad Muni preaches to everyone, all species, all times, all Narada Muni places. mindenkinek, minden fajban, mindenhol, mindenkor. So Narad Muni prédikál. comes and preaches to the snake. Narada Muni jön, és a kígyónak. And guess what? The snake becomes a Vaishnav. És akkor persze ettől a kígyóból Vaisnava lesz. And what is a fundamental teaching of Krishna consciousness that we just learned? Which mantra? Melyik az a mantra, amit tanultunk, ami a Krishna tudat legalapvetőbb elve? Tranada Pisunichena, Tarori Vasahishna, Amani Namanidena, Kirtaniya Sadahari. He says, "Oh snake, my wonderful darling snake, I want you to become a pure devotee fast." So, Azt mondja neki, hogy kedves kígyó, én azt szeretném, hogy belőle tiszta bakta váljon. so this is the mantra. This is how to do it. Ez a mantra, így kell csinálni. So then he taught the snake to be very humble, És akkor a kígyó nagyon alázatos. very tolerant. Legyél béketűrő. And in this way, the snake was chanting his japa. És akkor a kígyó énekelte, dzsapázott. Absorbed in chanting, Teljesen el volt merülve a dzsapában. experiencing the highest stages of devotion. Az odaadás legmagasabb szintjeit tapasztalta meg. And then some kids came. És akkor jöttek a gyerekek. These boys that I mentioned who don't have any care in the world. Ja, ugye, ahogy mondtam, ezek a fiúk, azok nem félnek semmitől. And they throw a stone at the snake. És akkor megdobták kővel a kígyót. And the snake is chanting and he opens his eyes. A kígyó csak dzsapázott, de kinyitotta a And it szemét. hurt, the stone hurt. Fájt neki ez a kődobás. And he thought, I want to retaliate. Meg akarom bosszulni. Then he thought, no. Pranada Pisunichi. Legyél béketűrő, Amani Namani Dana. mint egy fa. Kirtaniya Sadahari. Alázatos, mint egy But it's fűszál. painful. Fájt. So the boys, they see the snake. A fiúk látják a kígyót, And he's just, unaffected. és nem érintette. So they throw another stone. Akkor még egy követ odadob. And another. Meg még egyet. And then they start beating the snake. És akkor elkezdték ütni a kígyót. And after a few days, the snake is black and blue. Pár nap után a kígyó fekete és kék lett. And he's walking around on crutches. Mankó. Okay, it's my poetic license again. Ez most a költői szabadság körébe tartozik. So the snake is wandering around, and then he calls upon Narad Muni. He says, "Hey Gurudev, Igen, és aztán szólítja a Narada Munit, hé, Gurudeva, I'm really having second thoughts about this whole Krishna consciousness. már kezdem magam meggondolni ezzel a Krishna tudattal kapcsolatban. I don't think it's working for me Szerintem nekem ez nem jön be. because I'm just being taken advantage of. Look at me, I'm on crutches Csak now." visszaélek vele, most nézd meg, most már mankóval jár. I'm just thinking, giving back this bead bag and just forget it. I'll carry on. Visszaadom neked a dzsapazsákot, és akkor folytatom, ahol a baj. So Narad Muni said, "Listen, O Azt mondja rám, snake." I don't. He must have initiated in giving him a name, but I don't know the name. Oké, tehát nyilván, ha felavatta, akkor adott neki nevet, szóval a nevén szólítja. So, O snake, listen. You have to understand how to apply Trinada Pisunichi. Meg kell értened, hogy hogyan kell értelmezni, hogyan kell alkalmazni ezt az elvet, hogy Trináda. Being a Vaishnav means you have to be humble. Mint hogy Vaisnava vagy, neked alázatosnak kell lenni. But it doesn't mean that you're a doormat. De azt nem azt jelenti, hogy a mások a cipőjüket beléd törölhetik. So when these kids come tomorrow,
hogy jönnek holnap ezek a gyerekek, and if they want to harm you, és meg akarnak téged, bántani akarnak téged, then show your hoods. akkor csak terjeszd ki a csukjádat, Thank you. Show your tongue. mutasd meg a nyelvedet, Hiss. sziszeg rájuk, But don't bite. de ne haragd meg őket. Yeah. Nem mord meg őket. So in this way, the snake, he practiced this. És a kígyó ezt a gyakorlatba ültette, And the kids ran away and didn't come back. és a gyerekek elmentek és nem jöttek vissza. So it can be like that in this world. Tehát ez ebben a világban is lehet. One thing that devotees often struggle with is, life amongst the Vaishnavas, and then when they're at work. Tehát ugye sokszor van problémájuk a baktáknak azzal, hogy hogyan élnek a bakták között, illetve a világban. It can be a real contrast. A kettőt össze lehet hasonlítani. So we need to be conscious about our environment and act accordingly. Ugye tudatosnak kell lennünk a környezetünkről, és ennek megfelelően kell viselkedni. And in the society of devotees, there's such a range of devotees. De a bakták közösségében is annyiféle bakta van. We have to be wise about who we're dealing with and deal with them accordingly. Tehát meg kell próbálni bölcsen, megfelelően alkalmazni ezeket az elveket. It's always useful to be open to the advice of realized devotees. Nagyon hasznos, hogyha a megvalósított baktáknak a tanácsát megfogadjuk. To get that balance right. Hogy ezt egyensúlyba tartsuk ezt a két dolgot. Because we may feel I'm just being humble. Tehát lehet, hogy úgy érezzük, hogy úgy érzem, hogy alázatos But vagyok, you're actually being taken advantage of. és hogy mások ezt kihasználják. Or we may feel like I'm giving so much. Hogy lehet, hogy azt hiszem, hogy annyit adok, This is too much. ez túl sok. But actually it's just a very reasonable level of humility. De lehet, hogy ez It's a very reasonable level of humility that ez we egy need to display. megfelelő szinten kell tartani ezt az alázatot. So like this, feedback is always very important. Tehát ez a visszajelzés is nagyon fontos. Unlike almost everything in life, balance is required. Tehát muszáj, hogy majdnem mindennel az életben ezzel is úgy vagyunk, hogy egy megfelelő egyensúlyt kell találni. Is that okay, Machi? Ez így jó? Okay. So I think on that bombshell we should have a break. Akkor lesz egy ilyen kis szünet most. 10 minutes. 10 perc. Mielőtt elmentek, aki végigüli a szemináriumot, az banános kókusz muffint fog kapni. Maybe slightly mixed. No, it's prasadam. It's prasadam. Prasadam, of course. Yes. Thank you very much. 10 minutes. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so we continue. Folytatjuk. We have limited time. Az időnk korlátozott, mint mindig. But at least we had some questions. De legalább voltak jó kérdések. Okay, so back to the story. Térjünk vissza a történethez. So Indra and company, they approach Lord Brahma. They approach me. Yeah. Indra elmegy Brahmához. And he said, what do we do? Akkor mit csinálja? How do we solve this problem? Hogyan oldjuk meg ezt a problémát? I made a huge mistake. Óriási hibát I követtem can't el. find my guru Brihaspati to make amends. És nem tudom megtalálni a gurumat, hogy valahogyan rendbe tegyem ezt a dolgot. So how do we solve this situation? Hogyan oldjuk meg ezt a helyzetet? So Brahma said, well, I'm not surprised. Brahma azt mondja, nem vagyok meglepve. You've made the worst error you could ever make. A legnagyobb hibát követted el, amit egyáltalán megtettél. You've offended your spiritual master. Megsértetted a lelki tanítómesteredet. And look at the demons. Nézd meg a démonokat. They're so strong, have so much prowess. Ezek azért ennyire erősek a démonok. What is that prowess based on? Min alapszik ez? Because they're worshipping their spiritual master with such devotion. Mert ők annyira odaadóan szolgálják az ő lelki tanítómesterüket. Who's the guru of the demons? Shukracharya. Shukracharya az ő lelki tanítómesterük. So then what do you expect? Akkor mit vársz ettől? Okay, so then
If you can't find Brihaspati, you need a spiritual master. Hogyha nem tudod megtalálni Brihaspatit, akkor szükséged lesz egy lelki tanítómesterre. If you do sacrifices, yajnas, etc., then you need a spiritual master to conduct those yajnas. Hogyha hát ilyen jagjákat, tehát áldozatokat fogsz végezni, akkor kell egy lelki tanítómester, aki ezeket megcsinálja. So you need to find someone else. Tehát kell találnod valaki mást. So he said, okay, you can find Vishvarup. Jó, akkor rendben van, akkor Vishvarupát megtalálhatod. So this is where it all feeds in. This is a connection. Ez a kapcsolat itt. This whole family tree, the reason is because we're focusing it on Vishvarup. This is where Az egész családfát azért vázoltam fel, mert Vishvarupra akarok koncentrálni. Yeah, he explained that Kashyapa and Diti had a son called Dvashta. Kasyapának és Ditinek volt egy fia, Dvashta. Vasta. And Dvashta, he married the daughter of a demon. És ő egy démonnak a lányát vette feleségül. They're all the same family basically, you Hát know. tulajdonképpen ugyanabból a családból valók voltak. So Dvashta married the daughter of a demon and they together had Vishvarup. És az ő gyermekük lett Vishvarupa. And he can be your spiritual És master. akkor ő lehet majd a te lelki tanítómestered. And in this way, make sure you don't make the same mistake again. És nehogy még egyszer elkövesd ugyanezt a hibát, You worship him. de imádjad őt, You respect him. tiszteld. And in this way, by worshipping your spiritual master, you will regain your prowess, your strength. És hogyha megfelelően imádod a lelki tanítómesteredet, akkor vissza fogod nyerni az erődet. So Indra approached Vishvarup. Tehát Indra megközelítette Vishvarupát. And so Vishvarup agreed, he accepted the Vishvarup proposal. elfogadta ezt a helyzetet, And they worshipped him as is befitting a spiritual master. és úgy imádták, mint ahogyan kell egy lelki tanítómester. So then Vishvarup began to do various things to benefit the demigods. És akkor Vishvarup különböző dolgokat csinálta, hogy a félistenek számára ez kedvező legyen. So this is Vishvarup. Itt van Vishvarup. Yeah. So he was very learned, very knowledgeable, very sense controlled. Nagyon művelt, nagyon érzékeny, nagyon nagy tudású valaki. And he engaged the demigods in various sacrifices. És ő lefoglalta a félisteneket különféle áldozatokban. He then taught them a mantra, És utána megtanította őket egy mantrára, a mantra shield. egy ilyen pajzs mantrára. It's called a Narayan Kavacha. Ezt úgy hívják, hogy Narayan Kavacsa. Yeah, so remember this, it comes up, the name comes up in different places. Ugye ez a név ez több helyen felbukkan. It's a famous prayer. Ez egy nagyon híres ima. And Vishvarup gave this to Indra and the demigods. Úgyhogy Vishvarupa ezt a mantrát adta Indrának és a többi félistennek. And this is for protection. Ez egy védő mantra. Kavach means what warriors wear to protect their bodies. Kavacs azt jelenti azt az izét, amit a harcosok viselnek magukon, hogy védjék a testüket. Karna in the Mahabharata was born with kavach and kundal, shield, protective armor and earrings. Aha. Tehát hogy hívták? Karna. Karna úgy született, hogy már pajzs és fülbevalója volt. Pajzs és fülbevalója. Hogy? Nem pajzs? Vért. Oké. Yeah. Bocsánat. Ja, igen, persze, bocsánat. Vért. So with this Narayan Kavach, what they were doing was mantras are very, very powerful. A mantrák nagyon erősek. With these mantras, they were protecting various parts of their body. Ezekkel a mantrákkal a testnek a különböző részeit lehet védeni. And in this way, and warding away evil influences. És ezekkel a gonosz behatásokat el lehet téríteni. So through the worship of the spiritual master and the mercy of the spiritual master,
the demigods became stronger and stronger. Tehát azáltal, hogy imádták a lelki tanítómesterüket, és a lelki tanítómester kegyéből egyre erősebbek lettek a félistenek. So everything's going well. Minden jól ment. Yeah, they chant the Narayan Kavach, they become strong. Éneklik a Narayan Kavacsa mantrát, megerősödnek. Until one fine day, Mindez egy utolsó napig így tartott. Indra notices something. Indrának valami feltűnik. Their beloved spiritual master, their guru, their savior, Az ő kedves lelki tanítómesterük, a guru, a megmentő, he was actually offering some of the oblation, some of the results of the sacrifice to the demons, the enemy. igen, mert úgy, amíg rá nem jön, hogy az áldozati tűzbe vetett dolgoknak egy részét a démonok javára kezdi ajánlani. He was giving some to the demigods, as he should, Valamennyit a félmisteneknek, ahogyan az illik, but on the side, in the back, some to the de sutyiba demons. a démonoknak is ad az áldozat. So in this way, the demons will also become És akkor stronger. így aztán a démonok is egyre erősebbek lesznek. When Indra realized this, Indra rájön erre, how could he? hogy tehetett ilyen? He's betrayed us. Elárult minket. He's on the side of the enemy. Az ellenségünk oldalára állt. And it's not a surprise. És ez nem meglepő, His mother is demon family. mert az anyja az démoni családból származott. What do we do with this Vṛtrāsura? Mit csináljunk ezzel a Vṛtrārupával? Indra's so angry. Indra nagyon mérges. And what happens when you're angry? És mi történik, ha valaki dühös? You do stupid things. Hülyeségeket fog csinálni. So what does Indra do? Sorry, I hope Indra's not going to be too angry with me. Remélem, hogy Indra nem fog rá nagyon megharagudni rá. I'm trying to make a point, you know. Én most I don't want to offend csak him. egy magyarázathoz használom. Bhagavatam says, Naitat samachare jato bhagavan hiyanishvara. Do not underestimate the demigods. Ne tessék alábecsülni ezt mondja a Bhagavatam, hogy ne tessék alábecsülni a félisteneket. They're empowered. Nekik van hatalmuk. They have very important responsibilities. Nagyon fontos felelősségeik vannak. And therefore they should be respected. Tehát őket tisztelni kell. I'm repeating Bhagavatam Én csak ismétlem, amit a Bhagavatam with a bit of poetic license, which I should be careful egy about. kicsit költői szabadság a lélek. Okay, so Indra just cuts his head off. Indra levágja a fejét. A lot of cutting heads, I guess, you know, this comes up. Cutting someone's head off, it comes up. There's another cutting head in this Ugye session. itt úgy látszik ez a fejlecsapás, ez úgy előjön különböző helyzetekben a Bhagavatamban. So he said, we've been honoring you, we've been worshipping you, you've cheated us, you deserve nothing better. And he just chops his head off. That's it, finished. Tehát mi imádtunk téged, mi tiszteltünk téged, mindent megtettünk neked, és te így viselkedték, kész, ezt érdemled. So Vṛtrāsura Lecsapja a fejét. was dead. Vṛtrāsura halott. Imagine what Tvashta's feeling. Szóval Imagine what Tvashta is feeling, the father. képzeljük, hogy Vasta az apja, az hogy érez. When Tvashta found out, he was also extremely angry. Amikor erre rájött, akkor ő is nagyon begurult. My son was serving these demigods. Who do they think they are? Ez a fiam ezeket a félisteneket szolgálta, mit képzelnek ezek magukról? And actually, as I'm speaking, I'm realizing that Tvashta, they're brothers, like, you know, same mother, same father. Ugye, ugyanaz az apa, ugyanaz az anya, tehát ezek testvérek. Yeah. But Tvashta is so angry. De Vasta nagyon-nagyon bedőlődött. Indra, you killed my son, Indra, megölted a fiamat, you're gonna die. meg fogsz halni. So he decided to create a demon. Tehát úgy döntött, hogy létrehoz egy démon, And that demon would be the enemy of Indra, and the idea would be that he would kill Indra. hogy ez a démon ez legyen az ellensége Indrának, és az volt a koncepció, hogy akkor ölje meg. A demon so ferocious, so powerful, so formidable that he would kill Indra.
Tehát egy olyan démont akart létrehozni, amely annyira félelmetes, annyira dühött, hogy meg tudja ölni Indrát. How would he create this demon? Hogyan fogja ezt a démont létrehozni? Through mantra. Mantrával. So he chanted a mantra. Tehát egy mantrát énekelt. Dvashta chanted a mantra. Vasta egy mantrát mondott. Yeah. Now, fortunately or unfortunately, he chanted the mantra wrong. Szerencsésen vagy nem szerencsésen, de a lényeg az, hogy elrontotta, rosszul mondta ki ezt a mantrát. You have to chant mantras very, very carefully. A mantrákat nagyon óvatosan kell kiejteni, kimondani. Chaitanya Mahaprabhu says with the Hare Krishna Maha mantra, tatrarpita niyamata smarena kalaha. There's no hard and fast rules in chanting Hare Krishna. Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy a Hare Krishna Maha mantrának az éneklésének nincsenek szigorú szabályai. We have to be careful. We have to chant and pronounce the mantra with clarity, with devotion. De azért mégis az a jó, hogyha tisztán és odaadóan mondjuk ki ezeket a mantrát. But with Vedic mantras, you have to be very careful, very De a strict. védikus mantrákkal nagyon kell vigyázni. So he chanted a syllable. He chanted a syllable long rather than short. Az egyik szótagot hosszan ejtette, ahelyett, hogy röviden ejtette volna. So he chanted. So the mantra, the meaning of the mantra. A mantra jelentése. He wanted to increase the strength of the enemy of Indra. Tehát ő az Indra ellenségének az erejét akarta növelni. Yes, Vṛtrāsura. Vṛtrāsura. So his purpose was to increase the strength of the enemy of Indra. Tehát az volt a célja, hogy növelje Indra ellenségének az erejét. But he chanted it long instead of short. Az egyik szótagot hosszan ejtette, ahelyett, hogy röviden ejtette. So that seemingly slight mispronunciation changed the meaning of the mantra. Ez a látszólagos pici hiba a mantra kiejtésében megváltoztatta a mantra hatását. So it became, the meaning of the mantra became, I want to increase the strength of Indra, the enemy. És az lett az eredmény, hogy Indrának, az ellenségnek az erejét akarom növelni. Increase the strength of Indra, who's the enemy. Tehát növelni akarom Indrának az erejét, aki az ellenségünk. So Dvashta, just to remind you, Dvashta wanted to kill Indra. Ne felejtsük el, Dvashta meg akarta ölni Indrát. So what was produced? Vṛtrāsura. És mi lett az eredmény? Vṛtrāsura. But the mantra was saying, I want to increase the strength of Indra. De a mantra végül is azt mondta, hogy akarom Indrának az erejét növelni. So instead of creating a powerful demon who is going to kill Indra, ahelyett, hogy létrejött volna egy erős démon, aki meg fogja ölni Indrát, inadvertently, Shishidhanatā Vijay Gauranga ki. Jai! He inadvertently increased the strength of Indra, Tehát akaratlanul is Indra erejét növelte. who would kill the demon who is the product of his mantras. És akkor Indra meg fogja ölni azt a démont, aki a mantrának az eredménye. So this is, let me introduce you to the star of today's session. Hadd mutassam be nektek a mai alkalomnak a sztárját. This is Vṛtrāsura. Ez itt Vṛtrāsura. So Vṛtrāsura comes onto the scene. Tehát Vṛtrāsura a színpadra lép. And he, very powerful demon. Egy nagyon erős démon. He was huge, massive. Hatalmas teste volt. Very, very strong. Nagyon erős. And he was ready to kill. És kész volt arra, hogy öljen. Vṛtrāsura means to cover everything. Vṛtrāsura azt jelenti, hogy mindent befedni. Yeah. So he came and he began to cover the entire universe. Jött, hogy beterítse az egész univerzumot. He was tearing everything up. Mindent fölszaggatott. The residence of the demigods. A félistenek lakhelyét. All of the lands and the seas and the rivers, everything. He was just destroying Minden everything. földet, tengert. And the demigods were so scared. És a félistenek igazán megijedtek.
they didn't know what to do. Nem tudták, mit csináljanak. So the demigods, they went to the Lord. Elmentek az Úrhoz, And they approached the Lord and they asked for instruction. What do we do in this és situation? elmentek az Úrhoz, és megkértük, hogy adjon tanítást, vagy utasítást, hogy mit tegyenek ebben a helyzetben. The Lord said, don't worry. Az Úr azt mondta, ne aggódjatok, Everything will be okay. minden rendben Masucha. lesz. Yes? Másodszor. Masucha. Krishna Ne says to féljetek, us, igen. Masucha. Do not worry. Ne aggódjatok. Actually, this demon is very special. Tulajdonképpen ez a démon nagyon különleges. He gave a hint. He's not who you think he is. Tehát csak célzott arra, hogy nem úgy néz ki, vagy nem olyan, aminek kinéz. Still, you have to kill him. Persze meg kell ölni, And you'll succeed. és sikerülni fog. But there's one way that you can succeed. De csak egy módon tudtok sikerre jutni. There's a great sage. Van egy nagy bölcs, And his name is Dadichi. de van egy nagy bölcs, a neve Dadichi. He's a very selfless person. Egy nagyon önzetlen személy, And he will never say no. soha nem mond nemet, Whatever you ask him for. bármit kérsz tőle. This reminds me of, who does this remind you of in Mahabharata? A Mahabharatban van egy ilyen személy, Who has this quality? kinek van ez a tulajdonsága. Karna. After worshipping Surya every morning, if you approach Karna, he will never say no. Whatever you ask him for. Tehát ha megcsinálod a reggeli imádatot és Karnához fordulsz, soha nem fog nemet mondani. So the Dīci is similarly selfless. Dadichi hasonlóképpen önzetlen. He will give whatever you ask for. Mindent megad, amit kérsz. What do you need from the Dīci? Mit szeretnél Dadichitől? Mire van szükséged? The Lord. The Lord tells the demigods, you need the Dīci's bones. Bones. Hogy szükségetek lesz Dadichi csontjaira. And from these bones you will create a thunderbolt. És ezekből a csontokból tudtok egy mennykövet csinálni. And this thunderbolt is the only way that you can defeat Vṛtrāsura. És ezzel a mennykővel tudjátok Vṛtrāsurát megölni. So the demigods took the advice of the Lord. They approached Dadichi Muni. Hát a félistenek megközelítették az Úr a tanács alapján Dadichit. He's absorbed in meditation. Le van foglalva meditációban, el van And merülve. but the demigods come to him in all humility and submissiveness. De a félistenek teljes alázattal és meghódolással közelítették meg. They glorified him. Dicsőítették őt. You're so wonderful, you're full of good qualities. Olyan csodálatos, hogy annyi jó tulajdonságod van. We have one request. Hát csak egy kérésünk van. Dadichi says, what would you like? A Dicsi kérdez, mit szeretnétek? What did they say? Na, mit mondtak? We want your bones. Szükségünk van a csontjaidra. Imagine. If I say, Most képzelj Hare el. Krishna Mati Prabhu. And Mati Prabhu says, yes Prabhu, how can I serve you? És akkor már Máté? hogy de persze, hogy I want your bones. Máté, a csontjaidat akarom. I'm a cannibal. We came across cannibals last week as well, right? Kannibál. So, what does Dadichi say? És mit mond erre Dadichi? He says, Dāsosmi. I'm a servant. Én szolga vagyok. My life, my existence, my everything is to serve. Az én életem, a létezésem, a mindenem arra van, hogy szolgáljak. Oh, he asked, okay, so what do you need the bones? Okay, so you want my bones. What do you need my bones for? Nem azt mondja, hogy na jó van, de mire kell a csontjaim? So they explained the whole situation that, okay, there's this demon Vṛtrāsura and the Lord told us that the only way we can defeat him is with your bones, we'll make a thunderbolt and then we'll kill him. És akkor ugye ez a helyzet, ugye az Úr azt mondta, hogy itt ez a Vṛtrāsura, azt mondta, hogy egyetlen módon lehet megölni, és akkor ez It's the only way, otherwise we're dead. semmi más módon már különben már végünk van. So then the Dīci said, okay, sure. Dadichi azt mondja, jó.
he dies. Meghal. Yeah, so there's nothing special going on here. They take his bones, he dies, finished. Tehát vége lesz. But the Dīcī's consciousness is that my very life is to serve. De Dadicsinak az a tudata, hogy az én egész életem az, hogy szolgáljak. And so no one will ask you for your bones, well, not at least in the Krishna consciousness movement. Senki nem fogja a csontjaitokat kérni, legalábbis a Krishna tudatos mozgalomban nem. You don't have to sign a document saying I will give, my bones. Nem kell aláírnotok egy papírt, hogy akkor oké, odaadom a csontjaimat. But this story and this example of the Dīcī Muni is there for a reason. De megvan az oka annak, hogy miért van itt a Dadicsinek ez a története. To serve. Szolgál. And it's very much related to the previous lesson, we reflected on about humility, pride and humility. Az előző részhez is kapcsolódik ez, ugye, ahol beszéltünk a büszkeségről és az alázatról. The Dīcī's consciousness was that if I'm not able to serve, then what's the use of my life? Dadicsinak az volt a gondolkodása, hogy ha nem vagyok képes arra, hogy szolgáljak, akkor mi értelme az életemnek? So you coming here today and asking me for my bones is my greatest fortune. Tehát az, hogy ma idejöttetek és a csontjaimat kéritek, az az én nagy-nagy szerencsém. It's my opportunity to sacrifice for the sake of humanity. Hogy az én, tehát hogy egy lehetőséget kaptam arra, hogy az emberiséget szolgáljam. You've done me a great favor by coming here today. Nagyon nagy kegyet gyakoroltatok velem, hogy eljöttetek. Because in this way I can make my life successful. Mert így módon az életemet sikeressé tehetem. I get a chance to serve. Kapok egy lehetőséget arra, hogy szolgáljak. Something to really reflect on. Van, ami érdemes elgondolkodni. How do we respond when we're asked for some service? Hogyan reagálunk arra, ha valamilyen szolgálatot kérnek tőlünk? Internally and externally, how do we Belülről respond? és kívülről. What is our consciousness? Mi a tudatunk? What is our mood in doing that Milyen service? hangulatban csináljuk ezt? Service attitude is such an important part of Krishna consciousness. Krishna tudatnak ez a szolgálati mentalitás, ez nagyon fontos része. Lord Shiva, when there's a churning of the milk ocean in the 8th canto, Ugye a 8. énekben, amikor a tejóceánt kiköpülik, akkor az Úr Shiva, many things come from that churning. igen, ebből a köpülésből nagyon sok minden jön ki. One of the things that comes is the halahal poison. Az egyik dolog, ami ebből a köpülésből kijön, ez egy méreg. And that poison can destroy the whole universe. Ez a méreg képes arra, hogy az egész univerzumot elpusztítsa. So they're looking around, finding a solution. What do we do? Úgyhogy körülnéznek, és hogy most mi a megoldás, hogyan. So Lord Shiva volunteers and he drinks that poison. És az Úr Shiva önként jelentkezik, hogy ő majd megissza ezt a méreget. And his neck as a result becomes bluish and therefore És he's called Nilakant. Kant. Tehát ezért hívják Nilakantnak is, azaz kék torkunak, mert a torka kék lett. And therefore in this relation there's a verse in the Bhagavatam which glorifies Lord Shiva. A Bhagavatamban van is ezért egy vers, ami dicsőíti az Úr Shivát. It's 8:7:44. A 8:7:44. Tapyante lokatapena sadavo prayashojana parmaradhanam tadhi purushusya kilatmanaha. What is the activity of it is the nature. The point is it's the nature of great souls of sadhus. A nagy lelkek és szaduknak a természete olyan, to undergo austerities for themselves for the benefit of others. hogy a maguk végeznek komoly lemondásokat mások érdekében. Once there was a crate of crabs. Crate? Aha. Box. Volt ez egy kosár, egy kosár ilyen rák. Crabs. Rákok, igen. Yeah. And I've told this before, but Ezt I már like mondtam, it. de... No. There's a beach. Van egy...
van egy part, and there's crabs on the beach, és vannak rákok a parton. and there's a sage, És van egy bölcs, and he wants to throw these crabs back into the water so és he can live. ugye ezeket a rákokat próbálja visszadobálni a vízbe. And he picks up the crab, Fölvesz egy rákot, but then the crab bites him, and then he drops because és it's so. akkor a rák megcsípi az ollójával, és ő eldobja. And then he tries again. És akkor megint megpróbálja. Again, the crab Megint bites, a rák megcsípi. and he keeps trying. És állandóan próbálja. And someone's watching. És valaki ezt nézi, What are you doing? és mondja, mit csinálsz? Don't you learn your lesson? Nem tanulsz belőle? Crabs bite. A rákok csípnek. Why do you want to keep getting bitten? Miért jó az neked, hogy állandóan megcsípnek? He said, you're right. Azt mondja erre a bölcs, igazad van, It's the crab's nature to bite, de a ráknak ez a természete, hogy csíp, but it's my nature to serve. de az én természetem meg az, hogy szolgálja. Whatever happens, I will continue to try to serve, Bármi van, én megpróbálok szolgálni. no matter how much it hurts. Még nem számít, hogy mennyire fáj. Deep, Nagyon mély. difficult to practice. Nehéz gyakorolni. The tendency is, if someone gives you pain, go to hell. Ugye az a tendencia, hogyha valaki valami fájdalmat okoz neked, menj a pokolba. I try to help you, I try to serve you. If you don't appreciate it, then get lost. Próbáltalak szolgálni, próbáltam veled jót tenni, és akkor te így viselkedsz velem, hát akkor kopj le. That's not a sadhu. Nem, egy szadhu nem ezt csinálja. A sadhu will serve whatever the circumstances. Egy szadhu minden körülmények között szolgál. We all have to be sadhus. Meg mindannyiunknak szadhunak kell lenni. Prabhupada said preaching is a thankless task. Prabhupada azt mondta, hogy a prédikálás hálátlan feladat. Trying to help others to develop Krishna consciousness Segíteni másoknak, hogy Krishna tudatot fejlesztenek ki, is the burden of the beast. ez egy borzasztó nagy feladat. And not just preaching, in life we experience this. In life. Az életben It's not just in preaching, in life we experience this. nem csak az életben való prédikálás ilyen. You know, I see many parents Sok-sok szülőt látok, and they give so much to their children. akik mindent odaadnak a gyereküknek, And then, you know, és aztán tudjátok mi van. the kids fly the nest and do their thing. A gyerekek kirepülnek a családból és csinálják a maguk dolgát. How much are they really conscious? How much are kids really conscious of the hardships that their parents went through? Mennyire vannak tisztában a gyerekek azzal, hogy milyen nehézségeket vállaltak értük a szülők? You can't. And especially I feel when I observe that my parents, Ugye, amikor én megfigyelem a saját szüleimet, what they went through to bring me up. hogy ők mind mentek keresztül azért, hogy engem felneveljenek. My generation and lower do a fraction of the same in terms of giving to their children. Az én generációm, meg az utánunk jövő generáció sokkal kevesebbet tesz a gyerekeikért. The sacrifice and austerity, or the tendency, the proclivity to give is diminishing. Tehát ez a tendencia, ez a hajlandóság, hogy adni, ez állandóan csökken. The willingness to serve, to sacrifice for the benefit of others is diminishing. Tehát az az attitűd, hogy másokat szolgálni, áldozatokat hozni másokért, ez egyszerűen így zsugorodik. Doesn't mean we have to be the same. Ez nem azt jelenti, hogy nekünk ugyanazt kell csinálni. To achieve anything, you have to sacrifice in this world. Az világban ez úgy van, hogy ha valamit el akarsz érni, akkor valamilyen áldozatot kell azért To bring up a healthy, stable family, a lot of tolerance, patience and sacrifice. Tehát ahhoz, hogy egy egészséges családot fölneveljünk, ahhoz türelemre, lemondásra van szükség, áldozatokra van szükség. I often tell devotees when they're going to get married, be prepared to tolerate.
Amikor bakták megnősülnek, akkor azt szoktam mondani neki, hogy legyetek készek arra, hogy türelmesek lenni, béketűrőek. Modern day society doesn't teach us to tolerate. A mai modern társadalom nem arra tanít minket, hogy türelmesek legyünk. But this is Krishna's first instruction to Arjuna, tam stitikshasa bharata, tolerate. Tehát ez Krishnának az első tanítása Arjuna felé, hogy tessék megpróbálni türelmesek lenni. If we can't be tolerant, if we can't sacrifice for others, then Ha nem tudunk türelmesek lenni, ha nem tudunk másokért áldozatot hozni, akkor mi van? yeah. So the Dichi's sacrifice is very exemplary and inspirational. A Dicsi egy ilyen példamutató módon az áldozatot. And not just what he did, but how he thought. De itt nem csak az érdekes, hogy mit tett, hanem hogy hogyan gondolkodott erről. Krishna looks at the tree. He looks at a tree after the Gopi Vastra Haran Leela, when Krishna stole the clothes of the gopis. Amikor a Krishna ellopta a gópiknak a ruháit, akkor ránéz a fára. He looks at a tree and he says, Aho esham varam janma sarva prani upajivanam sujanasyeva yesham vai vimukha yanti nartinaha. He says a tree is so great. Azt dicsőíti a fát, hogy ez a fa milyen nagyszerű. A tree has such a high birth. Egy ilyen fa mennyire magas családból születik. Because its very existence is for the benefit of others. Mert az egész létezése mások javára szolgál. Every part of a tree can be used in service for others. Egy fának minden részét használni lehet mások szolgálatában. A tree just gives and never complains. És egy fa csak ad és soha nem panaszkodik. And no one, vimukha yanti nartinha, no one turns away disappointed from a tree. És senki nem távozik csalódottan egy fától. So, big topic, I'm going to move on. Nagyon nagy téma ez, de tovább kell mennünk. The Dichi gives his bones. Tehát Dadichi odaadja a csontjait. He left his body. Elhagyta a testét. But Indra, with the help of Vishwakarma, from these bones created a thunderbolt. De Indra Vishwakarma segítségével ezekből a csontokból egy ilyen mennykövet hozott létre. This is what they used to kill Vṛtrāsura. Ezt használták Vṛtrāsura megölésére. So, there's a battle. Csata van. Indra goes to Vṛtrāsura. Indra megy Vṛtrāsurahoz. They have a huge battle. Óriási nagy csata van. No one could overcome Vṛtrāsura. Senki nem tudja legyőzni Vṛtrāsurát. The demigods are fighting very valiantly. Nagyon hősiesen harcolnak a félistenek. And the demons were trying their best. A démonok is kitettek magukért. But they were overcome by the power of the demigods. De mégis a félistenek győzedelmeskedtek. Meanwhile, Indra and Vṛtrāsura were fighting. Ezen közben Indra és Vṛtrāsura csatáztak. You just see Indra is on his elephant. Does anyone know what the elephant's called? Mi a neve? Yes. Igen. Indra's on his elephant called Airavat, and there's Vṛtrāsura. Vṛtrāsura is huge. Tehát ott van Indra az elefántján, és Vṛtrāsura hatalmas. So they're fighting. Harcolnak. And Indra notices something about Vṛtrāsura. Indrának azonban feltűnik valami Vṛtrāsurával kapcsolatban. Vṛtrāsura starts to say very unusual things. Vṛtrāsura nagyon furcsa dolgokat kezd mondani. And he doesn't understand because this guy's a demon. De nem érti, mert hát ez a fickó, ez egy démon. But what Vṛtrāsura starts to say are not the words of a demon. De amiket Vṛtrāsura mond, azok nem egy démonra utalnak. He sees the demons and he sees them running away and he says, why are you running? Látja a démonokat, és azok elszaladnak. Miért szaladtok? Whatever is meant to be, will be. Ami tervezve van, az lesz. You're fighters, you should stay on the battlefield.
Harcosok vagytok, nektek a csatamezőn kell maradni. You should do your dharma, you should do your duty. Tegyétek a dharmát, tegyétek a kötelességetek. And the best way to leave the world is doing your duty. És a legjobb módja annak, hogy elhagyjuk ezt a világot, ha a kötelességünket teljesítjük. Whilst engaged in dharmic warfare, if you leave the world, you'll go to the heavenly planets. Hogyha egy dharmikus módon viselkedünk egy helyzetben, és így hagyjuk el a testünket, akkor a mennyei bolygókra kerülünk. Don't run away, do your duty. Ne szaladjatok el, tegyétek a dolgotokat. So Indra was shocked to hear such wise and shastric words from this Indra demon. megdöbben azon, hogy ilyen bölcs és sásztrikus szavakat hall egy démontól. And then the demigods were chasing the demons as they were running away. És aztán a félistenek kergetik a démonokat, akik elszaladnak. And then Vṛtrāsura started saying to them, what are you doing? És Vṛtrāsura azt mondja, mit csináltok? Don't you know anything about dharmic warfare? Semmit nem értetek a dharmikus vagy the warfare, tehát a harci tudom, hadviselés. Köszönöm szépen. Don't you follow dharma? Nem követitek a dharmát? Don't you have morals and values? Nincsenek erkölcsi értékeitek? Are you not living a principle-centered life? Nem egy elvek által meghatározott életet éltek? Yeah, these amazing things for a demon to say. Azt hiszem, hogy döbbenetes egy démon szájából ilyeneket And hallani. he said, do you not know that you do not chase a warrior? Where you don't attack a warrior when he has his back to you, and if he's running away, you don't. Nem tudjátok, hogyha egy harcos menekül, akkor nem szabad őt megtámadni? If he doesn't have weapons, then you don't attack. Ha nincs fegyvere, akkor nem szabad megtámadni. These are basic things. I thought you'd know, you're demigods. Ezek alapvető dolgok, ezeket nektek tudnitok kell, mint félisteneknek. So, and then Vṛtrāsura looked at Indra. Pardon? Vṛtrāsura looked at Indra. Aha. És akkor Vṛtrāsura Indrához beszélt, And he said, Indra, I'm here, just kill me. és azt mondja, Indra, itt vagyok, ölj meg. I'm ready to die. Kész vagyok a halálra. I've got so many debts that I've accumulated in this body. Annyi adósságot halmoztam fel ebben a testben, I have so many attachments. annyi ragaszkodásom van, I need to be purified. nekem meg kell tisztulnom. Please, just kill me. Kérlek, ölj meg. And this isn't the kind of, the very proud, like wrestlers will say, okay, come and get me, or a boxer will say, okay. De ezt ne úgy vegyük, mint egy ilyen büszke birkózó, hogy na gyere csak, gyere. He's saying, kill me. Azt mondja, ölj meg. You're a warrior, you're a fighter, I'm ready, I want to die in with your hands. Én kész vagyok, ölj meg. Yeah, and in this way I will sever so many attachments. I will become free in so many ways. És így módon így el tudok vágni egy csomó ragaszkodást. So Indra's confused. Indra megzavarodik. This isn't an everyday demon that he's been used to fighting with. Ez nem egy mindennapos démon, akivel szoktunk harcolni. This demigod demon warfare is ongoing, it's always happening. Ez az egész dolog, a félistenek meg a démonok harca, ez állandóan folyik. 8th canto we see again the demigods and demons are fighting. A 8. énekben is majd fogjuk látni, hogy a félistenek és a démonok It harcolnak. pops up time and time again. Ugye időnként előjön ez a téma. So then Vṛtrāsura starts reciting some wonderful, beautiful prayers. És akkor Vṛtrāsura csodálatos és szép imákat kezd mondani. And he says to Indra, actually Indra, you know what? I do want to leave this body. És akkor azt mondja Indrának, hogy tudod mit? Én tényleg el akarom hagyni ezt a But testet. there's one, I'm giving you all the superficial reasons. The real reason why I want to leave this body? De megmondjam, hogy miért akarom igazán elhagyni ezt a testet? Because I'm longing for my Lord. Mert én vágyom az Uramra. I just want to be back with my Lord again. Vissza akarok jutni az Uramhoz megint. And this body, whether it's a demigod body or a demon body, is just a cage, it's a prison. De ez a test, legyen akár egy démonikus test, vagy egy félisteni test, ez csak egy ketrec. So really what I want is for you to free me from this mortal frame so that I can return and serve my Lord in a spiritual body.
És csak azért akarom, hogy megölj, hogy megszabaduljak ettől a testtől, és hogy elmehessek az Uramat szolgálni egy lelki testben. So then he chants these beautiful, wonderful prayers, which are at the end of the 11th chapter. És akkor itt elmondja, elénekli ezeket a csodálatos imákat, ami a 11. fejezet végén van. So he says, Aham hare tava padaika mula, dāsa nu dāsa bhavitāsmi bhuya, manasmaritāshu pater gunamste, grinitava karma karotu kāyaha. Someone like to read the Hungarian? Valaki olvassa a magyart. Edina. So he says, O Lord, I want to be a servant of your servant. Tehát azt mondja, hogy én a szolgáid szolgája akarok lenni. Yeah. So Krishna says, he who says he's my devotee is not my devotee. Krishna azt mondja, hogy aki azt mondja magáról, hogy az én baktám, az nem az én baktám. He who says he's a devotee of my devotees, he's actually my devotee. Az én szolgám, igazi baktám, aki azt mondja, hogy a baktáim baktája. So Gopi Bharta Pada Kamaleor Das Das and Udas, this is how we approach Krishna consciousness. Így kell nekünk megközelíteni a Krishna tudatot. This is the basis of developing a community. We're a servant of the Vaishnavas. Ez az alapja, ahogy egy közösséget fel kell építeni, hogy a Vaisnavák szolgálatára. And he says, Mana smaritāsu pater gunamse grinita vak karma karotu kāyaha. I want to engage my body, my mind and my words in your service. Testemet, az elmémet és a szavaimat szolgálatban lefoglalni. So this is a demon. Vṛtrāsura is in a demon's body. Ne felejtsük el, hogy ez Vṛtrāsura, aki egy démoni testben van. And he's talking such wonderful words of pure devotion. És ilyen csodálatos verseket mond, amelyek tiszta odadásról szárulkodnak. Yeah, like Ambarish Maharaj in the 9th canto, he says, Sarvai mana Krishna padara vindayo vichamsi vaikunta gunanu varnane. He wants to engage every aspect of himself in the service of the Lord. Ugyanígy a 9. énekben Ambarish Maharaj is azt mondja, hogy a létezésének minden aspektusát szeretné az Úr szolgálatában lefoglalni. So this is Vṛtrāsura's yearning and prayer. I want to engage my body, my mind, my words in your service. Ez Vṛtrāsurának a sóvárgása, a vágya, hogy lefoglalja teljes létét szolgálatban. And then he says, Nanaka prishtam, na chaparyameshtam, na sarvabhaumam, na rasadhipatyam, na yogo siddhira punarbhavam va, samanjasatva virahaya kankshe. Uram, minden lehetőség forrása. Nem szeretnék élvezettel teli életet élni, sem nyugalókán, sem a mennyei bolygókon, sem azon a bolygón, ahol az Úr Brahma lakik, és nem akarok a földi bolygók, vagy az alsó bolygórendszerek legfőbb ura lenni. Nem akarom, hogy a misztikus jóga képességek mestere legyek, és felszabadulásra sem várjon, ha el kell hagynom lótuszládat. There are so many opportunities in this world. Nagyon-nagyon sok lehetőség van ebben a világban. This word samanjasa is actually a name describing the Lord. Ez a szó, hogy samanjasa, egy olyan név, amivel az Urat írja le. And it means, O giver of all opportunities, O Lord who's a giver of all opportunities. Uram, aki az összes lehetőség megadója vagy. So there are so many opportunities and possibilities that this world is offering us at every Ez a világ annyi lehetőséget ajánl nekünk. And Vṛtrāsura, he's a pure devotee. Vṛtrāsura tiszta bakta. And he's saying, I don't want anything. És azt mondja, ebből nem is kérek. I don't want anything from this world. Semmit nem kérek, amit ez a világ ajánl. And that's quite a mature stage of devotion.
Ez egy eléggé érett kijelentés, egy odaadó kijelentés. Where a devotee has come to the point where he says, I'm not interested. Egy bakta eljut egy olyan pontig, amikor azt mondja, hogy nem érdekel. I've either heard and understood. Sorry? I've either heard and understood, first class. Meghallottam, megértettem, első osztályúan. I've seen others, and through that I've understood, second class. Láttam másokat, abból megértettem, ez a másodosztály. Or I've experienced and understood, third Vagy class. pedig megtapasztaltam és megértettem belőle, ez a But harmadosztály. I've come to the point where I see that scripture and I know in my heart of hearts, I don't have a desire for anything of this world. Hogyha megértettem a Szentírásokból, és eljutottam oda, hogy semmit nem kérek ebből a világból. Because everything in this world ultimately culminates in a big fat zero. Mert mindaz, amit ez a világ kínál, hogyha összeadjuk, akkor egy jó nagy kövér nullára jön ki. It doesn't satisfy. Nem tesz elégedetté. It doesn't, you know, all that glitters is not gold. Nem mind arany, ami fénylik. Yes, works. And a mature person comes to this realization, Krishna, only you. Egy érett személy eljut ehhez a megvalósításhoz, Krishna, csak te. No one else, nothing else. Senki más, semmi más. You're the goal of my life. Te vagy az élet célja. And I don't want anything else. Semmi más nem akarok. And in a intermediate stage, a devotee may have other desires in the heart. Egy közbülső fázisban egy baktának lehetnek más vágyak is a szívében. But a devotee who is advanced, somewhat advanced, says, they're there, but I don't want them. Egy már valamennyire fejlett bakta azért tudja, hogy ott vannak, de nem akarom őket. And I'm not going to act on them. I'm not gonna Act on them. És nem fogok azok szerint cselekedni. Once Prabhupada was at an airport, Egyszer Prabhupád egy repülőtéren volt, and there were some devotees, I think there were sannyasis, and they were all sitting around Prabhupada, hearing from him. és a bakták, a tanítványai ültek körülötte, azt hiszem szannyászik voltak. And they've all got their dandas, and they're sitting straight, and they're hearing Prabhupada. Szépen ültek, egyenes háttal, a dandájukkal, And then a beautiful woman walks by, és aztán egy szép nő ottan elvonult. and all their heads turn. Minden fejük elfordult. And Prabhupada sees, Prabhupád látja ezt, and then he says, beautiful, isn't she? és aztán Prabhupád azt mondja, ugye milyen szép? Szép nő. And they've been caught out by their spiritual master. Így rajta kapta őket a lelki tanítómester. And they just feel so embarrassed. Annyira zavarba So voltak. all their heads go down. És akkor a fejüket lehorgasztották. And the Prabhupada said, but what are you going to do about it? De és akkor Prabhupád azt mondja, na de akkor mi fog történni? Mit tesznek? And none of them have the confidence to say anything. Senkinek nem volt mersze válaszolni a So Prabhupada kérdésre. said, absolutely nothing. És Prabhupád azt mondta, hogy abszolút semmi. Yeah. So that's another stage where an individual may have desires lurking in the heart. Tehát ez egy másik szint, amikor egy baktának vannak vágyak a szívében, Not fully purified, nem teljesen van megtisztulva, but their vision is fixed on spiritual master Krishna. de a tekintete az a lelki tanítómesteren és a sásztrán. Vyavasayatmika buddhi ekeha kurunandana. Yeah, I don't have. This is my goal, and I'm fixed on that goal. Ez a célom, és erre a célra összpontosítok. So this is also pure devotion. Ez is tiszta odaadás. This is someone on the path of pure devotion. Ez valakié, aki úton van a tiszta odaadás. Prabhupada uses this word pure devotee in two different contexts. Prabhupád ezt a tiszta bakta szót kétféle összefüggésben használja. Pure devotee can be someone who is 100% pure and on the stage of, bhava prema. Az egyik szint az, hogyha valaki teljesen tiszta, és egy bhava prema szinten van. Or someone who is
sincerely, seriously engaged in the process of pure devotion. Vagy pedig valaki, aki komolyan és őszintén lefoglalja magát abba, hogy a tiszta odaadást kifejez. And there may be impurities, Lehetnek is tisztátalanságok, but he's fixed in his determination. de az elhatározása az fix. I don't want anything else, Krishna, I just want you. Nem akarok semmi más, Krishna, csak téged. And it even gets to the point where a devotee, one thing is I want Krishna, but then as one becomes more advanced, they have a particular person who they're worshipping in the spiritual world. Ah. A devotee of Krishna. Tehát van egy bakta, az Krishna baktája. So there is, as one goes deeper and deeper, Ahogy már valaki egyre mélyebbre megy, devotion becomes more and more specific. az odaadás egyre konkrétabbá válik. So yes, I want to serve in the spiritual world. I want to serve Krishna in the spiritual world. Igen, én szeretném Krishnát szolgálni a lelki világban, And I want to serve one of his devotees. és szeretném az ő egyik baktáját Or a szolgálni. devotee of his devotee. Vagy a baktájának az egyik baktáját. Or a devotee of a devotee. Vagy egy bakta baktájának a baktáját. But one is fixed on that personality. Akkor erre a bizonyos személyre fókuszál. And Krishna may say, well, why don't you serve this person? Or why don't you serve this person? Why don't you serve in this way or serve in that way? És akkor Krishna azt mondja, hogy miért akarod ezt vagy azt? Why don't you serve this person or that person or in this way or in miért nem that ezt way? vagy azt a személyt szolgálod? Így szolgálod vagy úgy szolgálod? Miért nem? But a devotee is fixed in what he wants. De egy bakta az fixálva van arra, hogy mit akar. So I remember Srila Maharaj was giving a class once, it was a Radhashmi class, 2002. Srila Swami Maharaj adott egy rádastami leckét, And he asked a devotee, what if Krishna walks through the door now? és megkérdezte a hallgatóságot, mi lenne, hogyha Krishna most bejönne az ajtón. It was in the tent in New Vrajadam. Ez az új Vṛtrāsura sátorban volt ez a lecke. And he asked a particular devotee, okay, so what if Krishna walks through the door right now? És egy konkrét baktát megkérdezett, hogy mit csinálsz akkor, hogyha Krishna most bejön az ajtón. And he says, come, let's go and herd the cows. Azt fogom mondani, hogy hát gyere, menjünk a teheneket őrizni. Wrestle, Birkózzunk, have lunch together and rest. ebédeljünk együtt és pihenjünk együtt. And that's a good sign. It's auspicious. It's very good. And then Krishna says, he asked the devotee, what would you say? És akkor Krishna Maharaj asked the devotee, what would you Maharaj say? megkérdezte a baktát, jó, akkor mit mondasz neki? And the devotee said, sounds good. Azt mondja, jó hangzik. And Maharaj said, no, wrong answer. No, ez nem egy jó válasz. Because a devotee, he was talking anyway, there's a context. He was speaking about a particular way of serving Krishna. Tehát persze nézzük el a szöveg összefüggést, tehát arról beszélt, hogy hogyan kell szolgálni, milyen módon, A certain mood of serving milyen Krishna. hangulatban kell Krishnát And over szolgálni. time, a devotee becomes more and more specific and develops more and more desires of how they want to serve the Lord. És ahogy egy bakta fejlődik, akkor egyre konkrétabban megfogalmazódik benne, hogy hogyan szeretné az Urat szolgálni. So the devotee tells Krishna, nothing else will do. Tehát a bakta azt mondja Krishnának, semmi más nem jó. I don't want anything else, Nem akarok semmi mást, nothing else. semmi más. So a devotee is very fixed in his determination. Tehát egy bakta nagyon fix az elhatározásában. So there's 4 verses. 4 vers van. Yeah, so those who speak English, there's also the English translation. Na itt van az angol tudóknak, itt van egy angol In the fordítás. slides which we sent És out. ezt mi kiküldtük ezeket a diákat, úgyhogy But here is the megtaláljátok. Hungarian. This is very beautiful. Ez nagyon szép. Also, it says, Ajata paksha eva mataram kaga stanyam yatavatsa tara shuddhartha priyam priyeva vyushitam vishanna manor vindaksha didikshate tvam.
Prabhu? Mojaru? Ahogy a madárfiókák, aminek még nem nőtt ki a szárnyuk, lesik, hogy anyjuk visszatérjen és megvetesse őket, ahogy a megkötött kisborjak várják türelmetlenül a fejés idejét, hogy anyjuk tejét ihassák, vagy ahogy a bánatos feleség, akinek férje távol van, várja, hogy férje hazatérjen és minden szempontból elégedetté tegye őt. Az én örök vágyam az, hogy közvetlenül szolgálhassalak téged. So picture it in your mind. Tehát most képzeljétek el, tehát így az elmétekben így vetítsétek fel ezeket a helyzeteket. Little bird, Kismadár, no wings, nincsen még szárnya. sitting in the nest, Ott csücsül a fészekben, hungry, éhes, sees the mother, látja az it's anyját, far, far away. messze van What's az the anya. mother doing? Mit csinál az anya? Collecting some eatables, Valami ennivalót gyűjtöget. some nice little juicy worms or something. Finom, zaftos kukacokat. But the bird is so hungry Ez a kismadár annyira éhes, and it's so dependent. és annyira függ az anyjától. It knows no one but its mother. Senkit más nem ismer, csak az anyját. And the mother's out trying to find some eatables and eventually returns and the little chick is just calling out, "Mommy, mommy, És mommy, ugye az anya végül mommy." aztán visszatér a kis ennivalóval, és a kis csibe csak csipogja azt, hogy anya. That was okay. The bird knows no one else Ez a madárka senki más nem but its ismer, mother. csak az anyját. Just so dependent. Annyira függ az anyjától. Does a little chick have an ego? Van egy ilyen kis csibének egója? Does he think I'm something special? Gondolja azt, hogy én van különleges vagyok? I'm God's gift to mankind? Én vagyok Isten ajándék az emberiség számára? No, the bird has no self-conception. It's Nem, just nem. all it knows is its mother. Nem, egy ilyen kis csibének nincsen And it's just semmi fully önképe, csak az surrendered. anyját Fully ismeri. surrendered. There's nothing else. Teljesen meg van hódolva, nincs semmi más, csak az anya. I know nothing else but my Lord. Senki más nem ismerek, csak az Uramat. So this is one example. Ez egy példa. The second example Második példa, is a little calf. egy kis boci. And the calf is hungry also. Borjú is éhes. And it's looking around for something to eat. Néz körül, hogy valamit egyen. So it finds the udders of its mother cow. Végül megtalálja az anyukájának a tőgyét. And that's the only way. And again, there's this exclusivity. Ez a bizonyos kizárólagosság. Exclusivity is a key part of pure devotion. A tiszta odadásnak a kulcs eleme a kizárólagosság. A sincere devotee won't attract the attention of his or her Lord if it goes to many different personalities. Egy személy nem fogja elnyerni az Úr figyelmét, hogyha különböző személyekhez járkál. I remember when I was young, then every week we'd go to the local Hindu temple. Amikor fiatal voltam, emlékszem, minden héten mentünk a hindu templomba. And it was called the Radha Krishna Temple in East London. London keleti részében volt, és Radha Krishna templomnak hívták. But there was about 10 different altars in the temple. De ott volt vagy 10 oltár. Shishidhanita Vijaykaranda ki. Jai. And so I'd go there, and it would take about 15 minutes just going to each personality and saying a prayer to them. És legalább 15 percig tartott, amíg a templomban minden egyes személyiséghez oda mentünk. And in my home we always worship Krishna. Otthonunkban mindig Krishnát imádtuk. But you pay your respects to all of the various gods. I didn't have the conception necessarily that there's a distinction between them. Tehát ugye egy ilyen templomban minden úgymond Istennek ajánljuk a hódolatunkat, és nem volt igazán egy olyan kialakult megértésem arról, hogy ki kicsoda. Krishna wants exclusive devotion. Krishna kizárólagos odaadást vár. Mamekam sharanam vraja. Mam. Engem. Me, Krishna says, me and only me. Én és csak én. So this exclusivity is an important part of it.
Tehát ez a kizárólagosság egy nagyon fontos része. So the calf, vatsa means calf. Ez a kis borjú. In Vedic culture, an older person will call a child or someone younger than them vats. Aha. A védikus kultúrában egy idősebb személy a gyereket úgy hívja, hogy vac. My child, Az én gyerekem, my little calf. az én kis bocim. Again, the calf is so dependent. Tehát ugye egy boci is nagyon függő helyzetben van. And it only Shuddhartha is hunger is only diminished, eradicated when it finds the milk from the udders of his mother. És az éhségét nem csillapítja semmi más, csak a tej, amit az anyukája tőgyéből szopik. And then the third example that's given in this verse is of a wife. A harmadik példa, amit ez a vers ad, az a feleség. And the husband has gone away, traveling, A férj elment, utazik, and the wife is all alone. és a feleség egyedül van. She's all alone at home. Egyedül van otthon, And all she can think of is a és husband. csak a férjére tud gondolni. She's missing a husband so much. Annyira hiányzik neki a férje, And the separation is so strong. annyira erős az elkülönülés érzése, And the wife just longs for the return of a husband a feleség csak sóvárogja a férje hazatértét, so that she can serve him, take care of him. hogy aztán ő gondoskodhasson róla, szolgálhassa. So it's a mood. There's a mood in this verse. In these verses there's a mood. Ebben a versben van egy hangulat. There's this mood of utter dependence, A teljes függőségnek a hangulata. of great humility in front of the Lord, Nagy alázat az Úr színe előtt. a real love and attachment to the Lord. Egy igazi szeretet és ragaszkodás az Úrhoz. And so let my mind be fixed on you. Let Tehát me ugye- see only you. Hadd lássalak csak téged, hadd legyen az elmém rád rögzítve. Rupa Goswami says a nice verse. Rupa Goswami mond egy szép verset, I think I've said this before talán ezt már említettem, recently, but I'll say it again. de nem baj, még egyszer mondom. He says, just like a young boy is naturally attracted towards a young girl, Ahogyan egy fiatal fiú természetesen vonzódik egy fiatal lány. and just like a young girl is irrevocably, inescapably attracted to a young boy, És ahogyan egy fiatal lány elkerülhetetlen vonzódik egy fiatal fiúhoz. allow me, Krishna, O Lord, allow my mind to be just like a river Uram, flows Krishna, to the engedd, hogy ocean. az én Let it be elmém attracted towards you. úgy vonzódjon hozzád, ahogyan így vonzódjon hozzá. Nyugatnám, jatájú, manó biromatétadván, manó biromatánta. Louder, Prabhu. Juvatinám jatájúni, júnam csajuvata ujjatá, manó biromatétadván, manó biromatántai. Jai. Minden nap elmondom ezt. It's a beautiful verse also. So many beautiful verses. Annyi szép vers van. And this is the final one. Mamottama shloka janeshva sakyam samsara chakre brahmata svakarmabi tvanmaya yatmaja darageheshva asakta chittasya nanatha bhuyat. Vanumati Machi. Feleségemhez, gyermekeimhez és otthonomhoz fűződő ragaszkodásnak külső energiák bűvöletében tovább folytatódik. Mégis azt kívánom, bármilyen kötődnék hozzájuk. Elmém, tudatom és mindenem egyedül hozzád ragaszkodjon, ó Uram. If you had one wish, Ha egy kívánságod teljesülne, it's Easter Sunday today. ma húsvét vasárnap van, If Dānitai Vijay Gauranga whispered into the Pujari's ear and said, everyone can have one wish, és hogyha Sri Dānitai Vijay Gauranga azt súgná a pujári fülébe, hogy mindenkinek lehet egy kívánsága, so the Pujari, the Lord tells Vinita Maharaji, you can have one wish,
Everyone in the room can have one wish. Aki itt van a szobában, mindenkinek lehet egy kérés, két kívánsága. But by 1 o'clock you have to submit your wish. And whatever you wish for, it will come true. De 1 óráig bezárólag meg kell fogalmaznod ezt a kívánságodat, és akkor az teljesülni fog. What would you wish for? Mire vágynál? Narottam Das Thakur gives his answer. Narottam Das Thakur megadja a választ. He says, Tadera charana sevi bhakta shanivas janama janami hoy abhilash. He says, my one wish is that Lord, O Dānitai Vijay Gauranga, tehát azt mondja, az én kívánságom, Uram, Dānitai Vijay Gauranga, please give me, all I want is life after life, birth after birth, give me the association of your devotees. Hogy kérem, Uram, hogy életről életre add meg nekem a baktáknak a társaságát. He says, Bhakta Shanivas, allow me to live with your devotees. Tulajdonképpen azt mondja, hogy a baktáiddal együtt akarok élni. I mean, it could be taken literally or not literally. Point is, Vaishnava Sangha. Vehetjük ezt szó szerint, vagy nem szó szerint, de a lényeg a Vaishnava Sangha. I simply seek friendship in the association of your pious and enlightened devotees. Szeretném, hogyha a jámbor és odaadó baktáidnak a barátságát megkapnám. This is Vṛtrāsura's earnest yearning and prayer. Ez Vṛtrāsurának a komoly és őszinte sóvárgása és imája. Vaishnava Sangha is so beautiful and so powerful. A Vaishnava Sangha annyira szép és annyira jó. The only problem is, the danger is that we can offend them. Az a probléma és az a nagy veszély, hogy esetleg sértést követünk el ellenük. Anything good in life comes with dangers. Minden, ami az életben van, veszélyekkel jár. Minden jó, ami az életben. Vaishnava Sangha is so potent, so beautiful, so powerful, but dangerous too. A Vaishnava Sangha nagyon-nagyon jó, nagyon erős, de vannak veszélyei. Sometimes in the ashram, when devotees, I feel that they're getting too familiar with the devotees, or not valuing the opportunity they have, I say, go home for 5 days. I tell them, go home for 5 days. Igen, ha azt tapasztalom az ashramban, hogy a bakták egy kicsit túl közvetlenné válnak egymással, és hogy is mondjam, értékelik azt, és nem becsülik meg ezt a lehetőséget, akkor azt mondom, menj haza 5 napra. 3 days, whatever. 3 napra. Because then you realize just how beautiful and wonderful devotee association is, and how fortunate we are to have it. Igen, mert akkor megint rá fogsz, hogy milyen szerencsés vagy, hogy ilyen csodálatos lehetőséget kaptál baktákkal társulni. Why does Narottam Das Thakur not just ask for prema? Miért van az, hogy Narottam Das Thakur nem a prémát kér? Some of you may be thinking that. Lehet, hogy ez eszetekbe jutott. Because devotees are the key to achieving prema. Mert a bakták a kulcsa annak, hogy megkapjuk a prémát. To developing Krishna consciousness. Kifejlesszük a Krishna tudatunkat. So first of all, Vṛtrāsura is saying, I just want to be around devotees. Tehát Vṛtrāsura először azt mondja, hogy én szeretnék bakták között lenni. And then he's saying, yeah, and I want my attachment to body, wife, children and home is all continuing by the spell of the external energy. És azt mondja, hogy az egész ragaszkodásom a feleségemhez, gyermekemhez és otthonomhoz, ez csak a külső energiát bűvöletében van. But I wish to be attached to them no longer. De szeretném, hogyha már nem ragaszkodnék hozzájuk. Let my mind, my consciousness and everything be attached to only you. Legyen az, hogy az én elmém, a tudatom és mindenem csak rád legyen rögzítve. I remember one devotee, he was speaking about the day he got married. The who got married? One devotee. Egy bakta megnősült, emlékszem erre. And he said after his marriage, after the ceremony, he went to visit his spiritual master, Srila Radhanaswami Maharaj. És a szertartás után, az esküvői szertartás után elment meglátogatni a lelki tanítómesterét.
He said he didn't want to invite Maharaj to the wedding because there's so many devotees, and why invite a sannyasi to a wedding, you know? És azt mondta, hogy nem akarta meghívni egy szanyászit az esküvőre, mert hát sok bakta van ott, de hát minek megy egy szanyász egy esküvőre. But the couple went to Maharaj afterwards and De to beg aztán blessings. a pár aztán elment Maharajhoz. And they asked for some instruction. És kértek tőle utasításokat. And this was their wedding day. És ez az esküvőjük napja volt. And what was Maharaj's one instruction? Mi volt az az egyetlen utasítás, amit adott Maharaj? He said, plan your exit. Tervezd meg a távozásodat. And they think, whoa, you know, exit, we just started, you know, and we're already speaking about exit. What does it mean? Mit jelent ez? Think about, plan your life so that at the age of 50, there or thereabouts, you can head towards Vṛtrāsura ashram. Tehát ez azt jelenti, hogy úgy tervezd meg az életedet, és úgy vezess az életedet, hogy úgy 50 körül Vṛtrāsura ashramba mehet. And what does Vṛtrāsura ashram mean? It means a gradual detachment from all of the things that you got attached to throughout life. Mit jelent a Vṛtrāsura ashram? Az, hogy fokozatosan lebontani ezeket a ragaszkodásokat, amihez az életünkben ragaszkodtunk. So that there's space in your mind and in your heart for Krishna. Hogy legyen, csinálj helyet az elmédben, a szívedben Krishnának. So that you can focus your energies on serving the Lord. Tehát az energiáidat az Úr szolgálatára tudjad fókuszálni. So, wonderful prayers. I encourage everyone to read them, read the purports, and Acharya's commentaries are there too. Ajánlom mindenkinek, hogy olvass el ezeket a verseket, olvass el a magyarázatokat, az ácsáryák magyarázatait. So Indra is shocked hearing these prayers. Indra meg van döbbenve, hogy ezeket az imákat This is hallja. no normal demon. Sorry? This is no normal demon. Ez a démon, ez nem egy szokványos démon. But Vṛtrāsura says, okay, now enough of this prayer stuff, kill me, get on with it. De aztán Vṛtrāsura azt mondja, jó, most már elég ebből az imádkozásból, ölj meg. Yeah, I'm done with this demon birth, just do away with it. Elegem van ebből a démoni születésből, csak gyerünk. So they fought, and Indra eventually killed him. És harcoltak, és Indra végül megölte. He used the thunderbolt to cut his head off. Ezt a mennykövet használta arra, hogy a fejét levágja. That's the final decapitation of today's session. Ez a mai alkalommal az utolsó lefejezés. But it takes 1 year to decapitate him. De 1 évig tartott, amíg levágta a fejét. Yeah. Anyway, in this way, Vṛtrāsura was killed. Így módon Vṛtrāsurát megölte. But it was a bad day at the office for Indra. De ez egy rossz napja volt Indrának. First thing, Első, he offended Brihaspati. megsértette Brihaspatit. Guru Aparad. Ugye ez guru aparád. Then he killed Vishwarup. Aztán megölte Vishvarupát. Brahma Hatya. Ugye ez egy Brahma Hatya, tehát egy Yeah, killing a brahmana. Brahmana megölése. But you know, they say Yani Kani Cha Papani Brahma Hatya Kani Cha. You just have to go around Tulsi once or twice, maybe 3, and you're relieved of that sin. És ugye az, hogy 3-szor körüljárod Tulsi Dévit, azzal megszabadultál ettől a bűntől. And then the third problem, he kills Vṛtrāsura, És a harmadik probléma, hogy megölte Vṛtrāsurát, who looks like a demon, aki ugyan egy démonnak néz ki, but is actually the greatest of devotees at Premi Bhakta. de valójában a bakták legkiválóbb bakták egyike. So it's Vaishnava Prad. Tehát ez akkor egy Vaishnava aparád. So Guru Aparad, Guru aparád, Brahma Hatya, Brahma Hatya, and then Vaishnava Prad. Vaishnava aparád. Not a very good record. Nem egy nagyon jó dolog. Sin personified chases Indra. És a megtestesült bűn kergeti Indrát. You've been a naughty boy. Rosszalkodtál, So he's chasing Indra. úgyhogy kergeti Indrát. And Indra runs Indra szalad, and he hides. elrejtőzik. He hides in this space under the sea. Itt a tenger szintje alatt And elbújik, Mr. Sin can't find him. és aztán így a megtestesült bűn nem tudja megtalálni. So Indra engages in great austerities,
Indra nagyon nagy lemondásokat végez. Repentance. Megtörik, megbánja a bűneit. And in this way he's washed of the sin. És így aztán lemosódik róla a bűn. Maybe the water helped too. I don't know. És a víz is jól jött erre. But Indra's freed. De hát így megszabadult. And that's the end of the story. És ez a történet vége. I want to reflect on one aspect of this story which I think is very, very important. Szeretnék a történet egyik aspektusára reagálni, ami nagyon fontos. So for English, it's on the slide before. Ugye, aki angolul tud, akkor annak az előző dia. Love transcends all. A szeretet mindent visz. So there's an obvious contrast here. Van itt egy nyilvánvaló ellentmondás. Vṛtrāsura is a demon, but a devotee. Vṛtrāsura egy démon, de Bhakta. And throughout the Bhāgavatam we have these contrasts. És az ilyen szembeállításokkal tele van a Bhāgavatam. There are common conceptions. Vannak ilyen elfogadott fogalmak. Who's a devotee, who's not a devotee? Ki a Bhakta, ki nem Bhakta. How do we decide who's more advanced than someone else? Hogyan határozzuk meg, hogy ki az, aki fejlettebb, mint valaki más? We look at various different aspects to decide someone's advancement and therefore how we deal with them. Úgyhogy így általában bizonyos szempontokat szoktunk vizsgálni arra, hogy hogyan viselkedjünk velük. Someone's material age, valakinek az anyagi kora, when they joined Krishna consciousness, mikor csatlakoztak a Krishna tudathoz, their social position, társadalmi helyzete, managerial responsibility, vezetői felelőssége. So many different measures we use to decide someone's advancement. Úgyhogy rengetegféle módon lehet lemérni azt, hogy ki mennyire fejlett. But what Bhagavatam does is that it smashes these conceptions. De a Bhagavatam ezeket a felfogásokat félresöpri. It reminds us that actually the real commodity, what we're really looking for, leszögezi, hogy mire vágyunk, mi az a dolog, amit meg kell szereznünk. Is love. Szeretet. Love is what really counts. Itt csak a szeretet számít. How much love does someone have for the Lord? Mennyi szeretete van valakinek az Úr iránt? And that's what Śrīmad Chakravarti Thakur says. He says, Śrīmad-Bhāgavatam pramanamamalam prema pumarthu mahan. Bhagavatam is ultimately leading us to understand this very fundamental truth that love transcends everything. Tehát, hogy a Bhāgavatam tulajdonképpen minket fokozatosan eljuttat annak megértéséhez, hogy a legfontosabb dolog a szeretet. So there are so many stories which confound our conceptions. There are so many stories which destroy our conceptions. Nagyon sok történet van, ami a mi előfeltevéseinket szétzúzza. Yeah, so for example, we think someone who's older must be more advanced. Azt szoktuk gondolni, hogy ha valaki idősebb, akkor ő fejlettebb. And therefore Bhagavatam gives us a story of Dhruva Maharaj. Ezért adja a Bhagavatam Dhruva Maharajnak a történetét. He's 5 years old. 5 éves. But he becomes a pure devotee. És egy tiszta bakta lesz belőle. Yeah. So we think older people have more bhakti. Azt hiszük, hogy a idősebb személynek több bhaktia van. If you're older, then you must be wiser. Hogyha idősebb vagy, akkor bölcsebb kell, hogy legyél. If you're older, then you must be more in touch with God. Ha idősebb vagy, jobban kapcsolatban kell, hogy legyél az Istennel. Not necessarily the case. Nem feltétlenül. Yeah. Then gender. Ugye a nem. Somehow men are more natural gurus. A férfiak azok természetesebben alkalmasak a guru szerepére. They're higher than ladies. A hölgyek fölött állnak. Men tend to be the spiritual authorities. Általában a férfiak a lelki autoritások. So then what does Bhagavatam do? Mit csinál Bhagavatam ezzel a felfogással? It gives us a story of Krishna and the cowherd boys. Megadja azt a történetet, ahol Krishna és a tehénpásztor fiúk and the Yajnik Brahmanas have no interest. Megközelítik a Yajna Brahmanákat, de azok nem foglalkoznak velük. And their wives.
so devotional and so dedicated. De a feleségeik annyira odaadóak és annyira önfeláldozóak. They're higher than their husbands because they have more love. Tehát ők sokkal magasabb szinten vannak, mint a férjeik, mert több szeretet van bennük. Then species. Faj. Yeah, so as we discussed, Vṛtrāsura. Ugye megbeszéltük Vṛtrāsurának a történetét. So demigods are higher than demons, of course. A félistenek természetesen a démonok fölött állnak, nem? Krishna comes to save the demigods. Krishna azért jön, hogy megmentse a félisteneket. Yeah, it's one of the reasons why Krishna descends. Ez az egyik ok, miért Krishna leszáll. To answer their pleas. To answer their pleas. They're begging. Aha, to answer. Tehát igen. But here we see that a demon comes face to face with the demigods. Itt most azt látjuk, hogy egy démon szemtől szembe áll a félistenekkel. And he obviously has so much more love. És nyilvánvaló, hogy sokkal több szeretet van benne. And he's more advanced. Tehát sokkal fejlettebb. Yeah. Then ashram. Az ashram. So the assumption is that those in orange are going to be more advanced than the others. Az a felfogás, hogy azok, akik sáfrányba járnak, azok fejlettebbek. That's why I wear this. Ezért hordom én ezt a sáfrányt. Just so that you all know. Csak hogy mindannyian tudjátok, hogy igen. Just to make sure that there's no misconceptions here. De hogy félreértsétek, hogy... Yeah. I just need to dye. It's a bit fading a little bit, you know, just to make Be sure. kell festenem, egy kicsit már fakul. In your face, it's very clear. Yeah. But then you have the story in the 9th canto of Ambrish Maharaj. És akkor ott van a 9. énekben Ambarish Maharajnak a története. And he comes face to face with one of the greatest renunciates, Durvasa Muni. És akkor szemtől szembe találkozik a legnagyobb lemondott személlyel, Durvasa Munival. And but Ambrish Maharaj, as we said, Savai Mana Krishna Padara Vindeo, he's so absorbed in the Lord, he's using every sense, engaging Ambarish in the Maharaj service of the Lord. annyira el van merülve az Úr szolgálatában, minden érzékét leköti ebben. But Ambrish Maharaj is just a king. De Ambarish Maharaj csak egy király. But in the end, at the end of the story, Ambrish Maharaj has to pay dandavats Durvasa Muni has to pay dandavats to Ambrish Maharaj. De a történet végén az jön ki, hogy Durvasa Muninak kell dandavatot ajánlani Ambarish Maharaj részére. You have the sages of Naimisharanya. Ugye vannak a naimisharanyai bölcsek. Great sages. Nagy bölcsek. But they're being taught by a Shudra. De egy Shudra tanítja őket. This sutta is indicative of someone of a lower caste. Ez a sutta egy alacsony kasztbeli személyt jelez. It's actually connected to Romaharshan Sutta and the story we mentioned. A ma említett Romaharsana-féle történethez kapcsolódik. His connection, his father being Romaharshan Sutta, he was downgraded. Az apja Romaharsana Sutta volt, tehát lefokozódott. So he's instructing all of these great Brahminical sages, despite basically being a Shudra. Annak ellenére, hogy ő egy Shudra, ő tanítja azt a sok-sok fejlett bölcset. So does Varna, if you're of a higher Varna, does it mean that you're more advanced? Hogyha te egy magasabb varnában vagy, azt jelenti, hogy fejlettebb vagy? Social position. Társadalmi helyzet. Jada Bharat is a social outcast. Jada Bharat tulajdonképpen egy ilyen társadalmon kívüli személy. He's a misfit. Hát ő egy sikertelen sors. He's deaf and dumb, pretending to be. Hát úgy tesz, mintha süket és néma lenne. And he's carrying the palanquin for Ruhugana, Maharaja Ruhugana. És Rahuganának viszi a gyaloghintóját. So this great king, Kshatriya, versus this social outcast. Tehát most itt van ez a nagy király, ez a kshatriya, meg ez a társadalmi hulladék. But when Jada Bharat starts to speak and instruct him, de amikor Jada Bharat elkezd beszélni és tanítja ezt a királyt, Ruhugana realizes, wow, this person is great.
A Rahugana rájön, hogy ez az ember egy nagyon nagy személy. He's self-realized. Tehát ő megvalósított. And he has love. És van benne szeretet. And therefore he prostrates himself in front of Jadabhara. Tehát úgy, hogy aztán az a Maharaj, ez meghódol Jadabharat előtt. And he says, socially I may be higher, but you're higher because you have more love. És ezt kimondja, hogy lehet, hogy én társadalmilag magasabb szinten vagyok, de valójában te vagy fejlettebb, mert neked van szeretet a szívedben. So the fundamental purpose of the Bhagavatam is that we develop love for Krishna. Hát az alapvető célja a Bhagavatamnak az, hogy kifejlesszük Krishna iránti szeretetünket. And that's really the goal of everything that we do. És ez a célja mindennek, amit csinálunk. So when we're assessing who's more advanced, who's less advanced, amikor megpróbáljuk felmérni, hogy ki a fejlettebb, ki a kevésbé fejlett. You cannot dictate on the basis of so many external characteristics. Akkor nem alapozhatjuk a döntésünket arra, hogy ezekkel a sokféle anyagi jellegű mutatókra alapozzuk. Because what Krishna is really interested in is how much love we have in our hearts. Krishna csak az érdekli, hogy mennyi szeretet van a szívünkben. So, of course, I'm not dismissing any of these. Persze nem söpröm félre ezeket. And in our general day-to-day interactions, the external measures are often the most practical because I can't assess exactly how much love this person has and this person has, this person has. És persze a mindennapi életben ezek jól szolgálatot tesznek, mert hát nem tudom így első látásra így megmondani valakiről, hogy mennyi szeretet van a szívében. But through these examples and so many others, we are being pushed to understand that the real commodity, the real thing, what is of real value is love. De ezek segítenek abban, hogy arra felé terelnek minket, hogy megértsük, hogy az igazi dolog, amire vágynunk kell, az a szeretet, ami ér valamit. So we've heard about Vṛtrāsura today. Hallottunk ma It Vṛtrāsuráról. all started with Indra offending Brihaspati, Azzal kezdtük, hogy Indra megsérti Brihaspati, becoming disempowered. akkor elveszti a hatalmát, They then adopted Vishwarup as és their akkor guru. Vishvarupát elfogadják, mint gurút. But Vishwarup was being naughty, he was cheating them. De Vishvarup pajkos volt, és megbecsapta őket. So Indra beheaded him, Tehát Indra levágta a fejét. felt bad about it. Nagyon rosszul érezte magát emiatt. So then they have to find a solution. What do we do now? És akkor elmennek és megpróbálnak valami megoldást találni. Dwasta is really angry. You killed my son. Ugye Dwasta. Dwasta nagyon dühös, mert megölték a So then fiát. he creates Vṛtrāsura, the demon. És akkor létrehozza Vṛtrāsurát, a démon. Vṛtrāsura and Indra have a fight. Vṛtrāsura és Indra harcolnak. The core 11th chapter, Vṛtrāsura's wonderful teachings, the glories of Vṛtrāsura. És akkor beszéltünk Vṛtrāsurának a dicsőségéről, a 11. fejezetben levő If you imáiról. don't have a chance to read the whole thing from 7 to 13, at least read 11. Hogyha nem tudod az egész részt elolvasni, legalább a 11. fejezetet olvassátok el. And then Vṛtrāsura, these wonderful prayers, and then eventually Indra kills him. És aztán Vṛtrāsurának a csodálatos imái, és végül Indra megöli. Using the lightning rod, which was made with the bones of Dadichi. És azt a villámot, azt a mennykövet használja, amit Dadichinek a csontjaiból csinált. So various parts of the story. A történet különböző részei. At least learn the story. Tehát legalább tanuld meg a történetet. So that when you read it, you know you're joining the dots. Hogyha elolvasod, akkor tulajdonképpen össze tudod kötni a pontokat. As I always say, please read Prabhupada's purports. Amíg mindig mondok, hogy tessék olvasni Prabhupád könyveit. This is just like creating a little bowl. Ez csak egy ilyen kis edény. These sessions. Ezek a találkozások csak. You have to fill your bowl. De töltsd meg azt az edényt. And the real substance.
is the Bhaktivedanta purports. És az igazi lényeg az a Bhaktivedanta magyarázatok. If you read daily, the effect that they have on your consciousness and on your heart is imperceptible, extremely powerful. Hogyha minden nap mint nap olvasod a könyveket, akkor az a hatás a szívedre az észrevétlen, de nagyon jelentős. Nityam Bhagavata Sevaya, serve Bhagavatam daily. Minden nap szolgáld a Bhagavatamot. Read, study and follow. That's how you serve Bhagavatam. Olvasd, tanulmányozz és kövesd. It's 1 o'clock. 1 óra van. I'm going to stop. Megállunk. And thank you very much for your kind Köszönöm attention. szépen a kedves figyelmeteket. And we will continue with the final session next week. Jövő héten az utolsó találkozás lesz. Parikshit Maharaj wants to know, where did Vṛtrāsura come from? Who is Vṛtrāsura? What's his identity? És akkor Parikshit Maharaj azt fogja kérdezni, hogy hát ki ez a Vṛtrāsura, honnan jön, mi az ő azonossága? And how did this great devotee end up in the body of a demon? És hogy került egy ilyen csodálatos nagy bakta egy ilyen testbe? And thus we will hear about Maharaj És így fogunk hallani Chitraketu Maharajról. Grantaraj Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai! Shri Siddhānitāya Vijay Gauranga ki, Jai! Hare Bhuvana Sundar Shri Radhasham Sundar ki, Jai! Srila Prabhupada ki, Jai! Nittai Gaur Premanandi. Haribol! Gaura Bhakta Vrinda ki. Madhupati Prabhu will very kindly, as always, no pressure for next week, but regularly sharing wonderful sweetmeats with us. Thank you. At the door, yes.